Mindjárt. Na, sziasztok, srácok, újra összegyűltünk itt a másik napra. Sziasztok, jó reggelt mindenkinek. Kérünk visszajelzést, hogy jó-e a hang, a kép, igen, jelezzetek vissza külön, hogy a streamnek a hangja jó, most úgy van beállítva, hogy rendesen lehessen hallani. Hogy chatnek, Beniagónak, meg ugye az én hangom is, hogy milyen chat beszéljük. Mármint nem az alaphangunk, mert ugye azon nem tudunk változtatni, hanem a tényleges, ahogy hallotok minket. A hangminőség, mondjuk így. Szia Kacsa, szia Hók, szia Tamás, szia Enok. Szia Gabán, szia mindenkinek. És első körben tényleg a visszajelzést várom, mert nekünk a hanganemezésünk az valahogy mindig van vele gond. Köszi, Enok írja, hogy szuper minden. Na, az jó. A legtökéletesebb. Jó lesz, jó van. Jó, akkor most a streamnek a hangját picit lenémítom, vagy lejjebb veszem. Ide felére, mert most már tegnap óta tudom, hogy ez milyen lesz. Hogy lesz jó. Picit lenémítom, és akkor tudunk beszélgetni. És betettem most ide a menetrendet, remélem látszik a streamen is. Ugye 11-től kezdünk majd az otthonod felépítésével, ami arról szól, hogy ilyenkor kéne a többieknek jönni. Vagy lehet, hogy nem látszik a streamen? De látszik, most jelent meg ebben a pillanatban. Kicsit homályos sajnos. Szóval az első panel az a gyártásról szól majd, meg a bázisépítésről. Remélhetőleg itt már látunk majd valami gameplayt is. Aztán utána a következő ugye az ipar kapitánya, itt majd a bázisépítéshez szükséges hajókról fognak valószínűleg dumálni, és akkor az utolsó panel az a várhatólag arról szól, hogy érjük el az 1.0-át, ami hát nem a végleges kiadás lesz, de már valami hasonló talán. Hát az a kiadás, amire már azt mondják, hogy megjelent, és szerintem onnantól nem is lesznek a vibe-ok, de ugye minden MMO... Igen, ez ilyen soft release lesz, de mondjuk, mert nagyon sok mindent kell betenni, de akkor már gyakorlatilag játszhatunk rendesen, igen. Na, akkor ezt most leszedem ezt a menetrendet. Na, ti mit tippeltek, srácok, a bázisépítést, mit lehet majd látni? Lesz valami rendes gameplay, valami alapkis bázist, valamilyen, nem tudom, amiben van a játékban most is, ilyen kis sheltert le lehet majd pakolni már? Szerintem azokat a kör alakú cuccokat lehet, amiket mutattak az előző évben. Tehát nem olyanok lesznek, mint a mostaniak, ami kicsit furcsa, de ja. Hát feltételezem, hogy lesz azért már valami. Mert az, hogy a múltkorit betegyék, hát annak túl sok értelme nincsen, hogy beszéljenek róla, hogy lesz. Hát igen, én is ezt remélem, hogy mutatnak valami járművet is, amivel ezt már meg lehet csinálni. Igen. Nem tudom, hogy mennyire spoilerezzünk, de ugye voltak erről lékek. Ne spoilerezzünk. Akkor ne spoilerezzünk. Ne. De mi nem spoiler ugye, hogy lehet, hogy a Pioneert is mutatni fogják, hiszen az is bázisépítéssel foglalkozik. Sokak abban reménykednek, hogy a Galaxy is valahogy feltűnik. Főleg, hogy ugye a Polaris után az a következő RSI nagy hajó, amit csinálnak most állítólag. Sajnos az. Srácok, a kép is jó egyébként? Ezt is írjátok már meg, légy szíves, hogy... Ezt én úgy látom, hogy jó. Jó. Itt a nézőktől kérdezem most ezt leginkább, hogy nekik... Hát jó, de a hanggal ellentétben a képet látom. Tehát... Jó. So, Rich Tyler, fantastic player. Everybody, a round of applause for Rich Tyler, please. Közben igen, úgy látszik, hogy Diszkó kevesebbet mászik, most vagy a lába, vagy tényleg másnapos, mint ahogy valaki írta. Kép is jó, köszönöm szépen. Hát igen, az látszott tegnap, hogy megsérült. Valószínűleg amikor ott elkezdett rohangálni az elején, akkor... Nem véletlenül mondják, hogy ne rohangálják. Igen, vagy rosszul lépett, vagy valami történt, aztán megsérült szegényke. A sárga cipő nem tartotta a bokáját.
the turret would just explode, and yeah, you know, he fell down at the end, but other people would just explode out into space and have to restart. So Rich, csak akkor, hogyha ünnepnap van. Ünnepnapon látom a hangokat, amúgy csak érzem a szagukat. So one of the cool aspects of CitizenCon every year is that every time I walk past somebody, it seems like they hand me something, and I'm like, "Here, Disco, put this in your pocket." And this is a collection of the things that I've been handed over the last 24 hours. We've got, these are pins from an F-35 ejector seat. It's an F-30, I can't remember if it's an F-35 or an F-18. I know those numbers are not remotely close, but I'm very tired. But these were pins from an ejector seat. We've got a bottle opener. You can never come to a Star Citizen event without somebody handing you a bottle opener. Mutatnak további gyűjthető vagy megvásárolható dolgokat, hogyha jól látom, bár megmondom őszintén, nem figyeltem most, hogy miről beszélt, de ezek úgy tűnnek, de lehet, hogy ilyen gyűjthető dolgok, vagy ilyen cégek által hozott cuccokat mutat. Igen, Gáben, az egy kicsit korai volt. Én megmondom őszintén, nekem nagyon-nagyon-nagyon-nagyon tetszik az idei CitizenCon. Vannak, akik mást mondanak, ők nem foglalkozom, tehát letiltottam már őket. Nem, egyébként nem. Tehát nekem nagyon tetszik, nagyon-nagyon olyan dolgokat hoztak, ami nekem személy szerint tetszik. A tavalyiban nagyon sok technikai dolog volt, amit például nem nagyon tudtam mit csinálni. Köszönöm, Hók közben mondja, hogy ezeket tegnap kapta. A kakinyalókát is, úgy látom. Kapott egy kakinyalókát is, igen. Igen. Úgyhogy én nagyon-nagyon pozitívan állok hozzá. Az, hogy hajó nem volt, az megmondom őszintén engem annyira nem zavar, mert az majd jön a november végén. Tehát ez nem a hajókról szól. Meg majd jönnek hajók azért, valószínűleg. Igen. És még egy dolog történt. A Squadron 42-t is elkezdtem várni. Megmondom őszintén, én azt nem. Az engem eddig végigjátszottam volna, de nem érdekelt volna annyira. Most viszont el akarom kezdeni most. De ugye még nem tudom. Igen, a Crash-től eltekintve azért jó volt az a gameplay, bár sokan panaszkodtak, hogy nagyon sok az átvezető, de ezt ugye az elején is elmondták, hogy az egész játékhoz ez az első ilyen felvezető küldetés, a bevezetés, és azért volt itt benne annyi mozi, hogy értsük nagyjából, hogy egyáltalán mi történik, hogy kik vagyunk, hogy kerülünk oda. Meg hát azért nagyjából az elejétől is lehet tudni, hogy ez egy ilyen játék lesz, amiben azért elég sok átvezető mozi lesz. Hát lesz, de valószínű igen, tehát az elején ugye kell a sok videó ahhoz, hogy elmagyarázza, hogy ki kicsoda, miért van ott. Persze. Tehát például most az Admiral, hogy hívják? Nem Admiral Hacket, mert az a Mass Effectben van. Hogy hívják az admirálist? Bishop, köszönöm. Igen. Tehát Bishop admirálisról, ugye, hogyha most csak úgy megjelent volna a hangszóróban, hogy oké, akkor most támadunk, meg várjatok, ameddig lövök, nem derült volna ki, hogy ő kicsoda. Tehát ahhoz kellett az, hogy lásd az ő arcát, lásd, hogy ő hogy viselkedik, hogy tudd, hogy ő milyen ember. Tehát, hogy be tud lőni már egy rövid idő alatt, hogy ő egy ilyen nyugodtan áll a dolgokhoz, tudja, mit csinál, nem ez az első csatája valószínűleg. Tehát ezeket ugye el kell mondani a játék elején. Ahogy azt is, hogy te ki vagy, hogy kerültél oda, mi történik körülötted. Ezt meg másképp nem lehet. Hát, ezt hívták úgy régen, hogy intro. Igen. Minden játék elején volt valami intro. Az ilyen nagyobb költségvetésűeknél ilyen komolyabb 3D-s intrók voltak, ami bemutatta azt, hogy most mi lesz ez a játék, vagy valami elősztori. Úgyhogy most ez... Itt egy kicsit így még léptek egy fokot, mert egyébként hát szerintem eléggé brutális lett az egész. De ja. A Predator azt mondja, hogy szponzorgépen tolták, hát ez mondjuk kellemetlen, és hogy nem a saját gépükön tolták az SQ-t, és emiatt, tehát hogy a saját gépükön jól ment, szponzorgépen nem, hát mondjuk azt úgy kell megírni, hogy mindegyik gépen jól menjen, de ettől függetlenül igen, tehát hogy a crash az itt akkor a géppel volt valami, de ugye ez azért nem menti fel az, hogy azért a játékot úgy, tehát tényleg mindenki gépre meg kell írni. Ja, de még nem is megjelent, tehát azért tegyük hozzá, hogy ez ugye még nem a megjelent verzió. Napon mutogatta egy Disco és Harry Cavill-t, akit ugye lehetett látni a játékban is, hogy az egyik szereplő lesz. Igen. Őt is örökbe fogadja, akkor tesók leszünk. Lehet, hogy inkább őt fogja örökbe fogadni helyetted. Miért választaná a B opciót? Ja.
Predator, én ott látom azt a gépet, a Hornetre gondoltam így hirtelen. Igen. Nem valószínű, azért nincsen egyébként gép, mert most nem lesz gameplay, tehát az hülyén nézett volna ki, hogyha a két izé között ott elkezdik bedugdosni a HDMI kábelt, meg hasonlókat, aztán próbálják kitalálni, hogy miért nincsen kép. We're not going to read that one. You don't even know my mom. Okay. Üzeneteket olvasgat diszkó. My favorite part was when the sandworm said, "It's sandworming time," and then sandwormed all over those guys. We remember it exactly the same up there. Ezt nem igazán tudom lefordítani magyar. I'm going to throw it to Dan and Sam, who I believe are over at the sim pits, and see what kind of hijinks they're getting into. Guys? Hi everyone, welcome back to CitizenCon Day 2. Woo! I'm Szia, Sam. Aesop Terminál. If you didn't meet me yesterday, Egyébként ezért nem lehet lehívni hajót, hát ne csodálkozzatok, az Aesop Terminál itt van a CitizenCon-on, hát nem ér rá. Nem is tudom, mit vártatok. I am supposed to be here with Dan, and for some reason he's not popping up like he did yesterday. Hang on. I think I can smell incompetence. Egyébként mondhatna olyanokat, Oh, Dan, hogy there amiket you a are. terminál. Are you doing okay? No, I'm not doing all right. Look at this. Keep blacking out. Dan, I don't think you should try playing this game. Hát, I don't szerintem mindannyian várjuk a kukacot, mindannyiunk életébe kell egy kukac, majd, úgyhogy Hók egyetértünk. My ass is vibrating right now with the ricochet of bullets hitting my rear. Dan, shall I take over for you? Please take over. Okay, maybe I'll give him a break. Come on, Dan. All right. Help, thank you. Turns out, not very Ez good kínosabb at volt, mint ők gondolták. and Sam's really good Arena at video Commander games. nekünk, micsoda? So this is gonna go well. Ja, let's volt see. valami, nem kommenteket All right, olvassam well, éppen. maybe it's not so easy. Maybe it's not so easy. To be fair, I left you in a pretty shit situation. You were set up for failure. Come follow me. We're gonna move away from my abject failure as a video gamer for a moment. Hi guys, welcome back to CitizenCon Day 2 here at Manchester Central. We're so happy to have Hát you Pixel back. mutattak Like már Drew said, 4 új hopefully you hajót, guys enjoyed meg the panels yesterday. We 5 új covered rendszert, ami bunch of már stuff yesterday. elérhető. Don't Nem worry, there's volt still a egyébként bunch more semmi for you guys to friss, check out today. úgyhogy Between ships, nem aludtál el. between base building, Igaziból a lényeg az the 11 road órakor beyond. kezdődik, There's still negyed a óra bunch of stuff múlva. for us to cover. As you can see, Akkor we are jön here a in the general Kiteszem megint a lounge. menetrendet, hogy látszódjon, igen, 11-kor kezdünk Here at CitizenCon, bázisépítéssel. let's take a look. As you can see, we have our lovely Hornet. We have our players just chilling out, maxing, relaxing. Egyébként addig, hogyha bármilyen kérdés van, főleg az SC-vel kapcsolatban, nyugodtan írjatok. Megpróbálunk válaszolni. Ja, tényleg kapott egy kakinyalókát diszkó, úgyhogy arról lemaradtál sajnos. We said Squadron 42 release date 2026. Who is hype about that? Ezt a kérdést ezt én nem tettem volna föl, hogy ki hype-olódik a 2026-os Squadron megjelenés miatt. Csodára, hogy nem verték meg, vagy nem dobálták meg. Látszólag elég kevesen vannak ott. So much more to cover, and I'm really excited. We only have a little bit more time together, though. I want to make sure you guys are Lehet, hogy már bementek a... hopefully you guys are having Hát just vagy as much fun az, watching the show igen, as vagy I am ők is running it. másnaposak, Vagy igen. vagy még jönnek be. Hát lehet. Hát ugye azt hiszem most a nyitás szerintem ugyanakkor volt az ajtónyitás, és viszont egy órával korábban kezdődik a show, tehát gondolom még ott áll mindenki a We tömegben. have the Robert Space Industries. Come follow me a little bit. We're going to go a little bit into the community booth area, just a little bit. As you can see, we have this problem in the verse as well. Get a look at that. People just stacking up their med boxes. Wasteful. Wasteful. For shame. Throw it away. Littering. Hi, guys. Come follow me. We're going to make our way out. Hi, everybody. We're making our way through.
Guys, it has been such a pleasure to be back at CitizenCon. In case you don't know who I am, my name is Dan Halbrick. I'm the community producer here at Cloud Imperium Games. I produce our community managers. That's Jake Acapella, that's Freya, that's Christian, that's Ulf, that's Niku. Lehet, Gabe, hogy a nagyteremben vannak, vagy most próbálnak visszavánszorogni a kon helyszínére az emberek. Szerintem, hogy kicsit korán van még, ha az emberek mondjuk tegnap egy kicsit még kor után kikapcsolódtak. We're just making sure that we catch as many people here on the show floor as possible. In case you guys didn't check this out yesterday as well, we have the Addison Lounge. The Addison Lounge is a place just like the general lounge for you guys to chill out. Enok, szerintem a 4.0 az, hát ugye évvégére OpenPT-n kín lehet. Én úgy azt tippelném, hogy addigra azért kitolják. Ugye Krisz azt mondta tegnap, hogy hát évvégére kijön. Nem mondta, hogy live-ra, bár szerintem arra utal, de azt szerintem egy kicsit necces azért. Én azt mondom, kint lesz live-on. Én megelőlegezem neki a bizalmat. Nem tudom. Még az látszik, számon lehet kérni, hogyha nem. Max nem úgy sikerül, nem? Majd sedet vegyük meg, hogyha mégse jön ki. Nézd, a jelenlegi dolgok alapján én azt mondom, hogy ki fog jönni. Tehát hallottam én már Evo buildekről, hogy azok hogy kezdődtek. És azért most lehetett játszani, úgymond. Hát tehát, nem jó még ez a messing-set. Nagyon nem jó. Nem tudom. Jó, lesz ez idén Lion. De szerintem már az OpenPT-vel is azért bőven boldogak lehetnénk. Felteszem rá az egyik hajómat, nem valódi SC-s hajót, hanem egy papírhajót, amit hajtogatok majd, de azt bárkivel fogadok abban. Gabriel, mondjuk az tényleg menő lett volna egyébként. Igen. Kevét amúgy is bírom, mert egy nagyon, vagy ilyen igazi angol úriember, tehát nem az a szokványos ilyen hollywoodi ilyen balfaszínész. Egyrészt igen, meg ő ugye nagy gamer, tehát hát igen, egy baromi nagy kocka. Igen, tehát neki vannak, jó, nem tudom, hogy ez ténylegesen, de én simán el tudom képzelni, hogy azt ő mondta, hogy ahelyett, hogy inkább elmenné bulizni, meg ilyesmi, inkább otthon marad és játszik. Igen, nagy gamer, de azért valószínűleg csak úgy poénból, nem jelenne meg ingyen. Tehát, ja, hogy... persze nem. Jó, de hát meghívásra. Meg tudnák azért fizetni. Kiadnak egy újabb hajót, és kifizetik meg kevét. Korábban én is azt mondtam Pixel, hogy az, de október van. Október elején kijött a közepén kijött a 4.0 Evokatira. Tehát az 7,5 hónap. Nagyon sok idő. Értem, nagyon nagy patch, tehát nem volt még ekkora patch, mint ami most jön. De én azt mondom, hogy meg fogjuk kapni. Tehát a mostani patch is valami 40-valány giga volt, sed. Jó, de az majdnem így van, tehát nagyon sok fájt újra felülírtak igazából. De ez egy vicc volt, segítek Szőrös, ez egy vicc volt. Hát nem tudom, a Beniagótól én nem mindig tudom, hogy mikor viccel, mikor nem, mert a hangsúlyozás nem olyan volt, érted? Szóval... Honnan jött a támadás, ahonnan nem vártad? Hát nem tudom, most így ez félreérthető, a nézők számára meg pláne félreérthető, szóval... Én büszke voltam rá. Igen. Penny egyébként... De nem baj, most már kellően kiveséztük. De miért? Úgyse történik még se. Igen. Ja. Na, de látszik, nem, hogy azért sokan vannak. Hogy ilyen nagy patch még nem jött, én mondtam erre, hogy ez 40-valány Értem, oké. Ez szokatlan azért. Bent voltak az emberek a teremben. Igen, sokan vannak. Bocsánat, mindenki nagyon fáradt. Tehát valószínűleg az is benne van, hogy fáradt és jó helyen akar ülni. Mindenki meg akarja tapintani Chris Roberts-et, ahogy följön a színpadra, mert ma biztos lesz. Ugye ő a kezdetek után már azt csinálja, hogy megnyitja a show-t, utána háttérbe vonul, és általában az ilyen utolsó panelnél jelenik meg. A tegnapi ilyen kitalálós kérdésben lehetett volna egy olyan kérdés is, hogy szerintetek Chris Roberts 2024-ben hány asszetszet töröltetett és csináltatott újra? Ja.
Én azt mondanám, hogy az a 6 milliárd környékén lehet, ami, vagy mennyi volt? 6 trilliárd, ami... 34 trillió ja, volt a trillió. RMC. Valami olyasmi lehet szerintem ennek a száma. A Zoli azt írja a helyszínről, hogy jó sokan vannak ma is. Hát na visszatolom akkor a streamre a hangot. Ja van. Halljátok rendesen. Még 8 perc ugye, hogyha tartják magukat az ütemtervhez, annyi kell, hogy elkezdődjön az első panel. És úgy érzem, hogy a futáromnak is annyi idő kell, úgyhogy lehet, hogy pont az elején nem leszek itt. Na. Jaj, tényleg ebéd, meg kell nézni, mint a védelek van, igen, javaslom, hogy mindenki még most intézze az ebédet ebben a 8 percben. Emberek, még csak 11 óra van, hova akarnak? Nem kell ebédelni, majd a panel végén, igen, a következő panel végén. Nem tudom, mit teszek még. Emberek. Jöjjön a kajaról. Ja, szavazzuk meg, hogy ki milyen pizzát fog rendelni? Noodles, vagy noodles-t. Én tegnap lettem tésztát. Olasz tésztát. Zoli azt mondta, hogy nem volt ő az a noodles. Nem, igen. Azt mondta, hogy tészta, de volt benne zöldség, de hogy nem volt nagy szám. Nem volt nagy szádsed? Hát nem tudom. Nem úgy hallatszik. Igen, ez ilyen nap lesz. Készüljetek rá. ez lesz. Igen, Sejt tegnap nagyon visszafogta magát, úgyhogy gyanítom, hogy majd mindent belead. Ja, nem tudom, nem, ezt az éppen aktuális helyzet szüli. Ja, tényleg, srácok, és ha már építkezés, akkor ki hol szeretném majd felépíteni a kis otthonát, ugye most már Stentoron kívül ott lesz Pyro, meg hát ugye Nix-et is mutogatták, úgyhogy ki melyik rendszerben, meg melyik bolygóra építkezne. Én biztos, hogy szeretnék egy kis. Én Crusaderre szeretném építeni. Akkor szomszédok leszünk. Jó, oké. Akkor ezt hagyjuk. Az a baj, hogy nézzen, srácok. Pyro 4. Pyro 4, azt nem is tudom milyen. Én Pyro 3-ra egyébként biztos, hogy tehát ott, ha valahol le kéne telepedni így és békés életet élni, mint a Zsivány 1-esnek az elején, az Pyro 3 lenne. Tehát Bloom az a legszebb. És annyi kikötésem lenne, hogy lenne egy nyaralom háza mellett. Ettől legmesszebb, na hát ez szerintem eddig a legjobb válasz. Tehát olyan közel lenne a házikom hókéhoz, hogy hallja, amikor kiabálok az ablakon keresztül. Igen, amikor reggel fölkelsz, és akkor elsütsz egyből egy szóviccet. Igen. A Pyro 4 nem Pyro 3-ra gondolsz? A sárga maszatosra? Predátor. Maszatos. Mert a 4-en nem tudom, hogy voltunk-e már. Ura, szép színe. Ilyen magda színei vannak. Pyro 4-nek. Dávid, melyik hangra gondolsz? A streamnek a hangjára, vagy a mi hangunkra? Mind a... Hát jó kérdés, bár előbb azt írták, hogy jó volt a hang, én ugyanarra állítottam vissza, úgyhogy most akkor jó a hang, vagy viszont nem jó? Viszont a teljes hang, akkor azt te magad tudod kezelni. Igen. Nem, de tényleg, tehát hogyha valamelyik, tehát mi vagyunk túl halkak, túl hangosak, vagy a stream túl hangos, akkor azt jelezzétek, és akkor finomítunk. Streaming.
Szerintem Dávid arra gondol, hogy most még csak zene van, és hogy az hangos. Hát igen, az egyébként ott... De ha elindul a panel, akkor azt lejjebb fogják venni. Pyro 4 a vörös bolygó. Én ezt nézem, Predator, de ez nekem nem vörösnek tűnik. Jó, közelről a Föld igen, de alapvetően ilyen kékes, keki színű... Kékes-zöldes keki színű. Ja, meg srácok, kezdjük már használni a rendes nevüket a bolygóknak. Tehát Stantonba se úgy hívjuk Microtech-et, meg Lorville-t, hogy Stanton 1, 2, 3. De Pyro 4-nek nincsen neve. Nincsen. Pyroban nagyon nincsenek, 1-2-nek van beceneve. Ja. Na. Akkor mindegy. A Pyro 3 az a Bloom, a sárga mozhatos, azt tudom. Na. Ha Pyro ilyen hely, hogy még el sem nevezik a bolygóikat, akkor én oda nem megyek. Szerintem igen Predator, mert ez nekem nem tűnik annak, de a fene tudja. A Pyro 1 az kék, az nagyon kék. Hogy lehet itt a Pyro-ra keresni? Pyro System itt van, jó. A 2, a Monox, a 2 szerintem, amin a gyík van, az a 2, és az egész vörös, mint a Mars. Pyro 3 az a kedvencem, a Bloom. Orlando Bloom, igen. Pyro 4 az, és a Pyro 4-5-ön, 4-5-6-on nem voltunk még. A 4 meg az 5 ugye ott ilyen nagyon érdekes, mert a 4 gyakorlatilag úgy viselkedik, mint az 5-nek egy ilyen kis holdja. Tehát nagyon közel állnak, de mégis... Ó, pillanat. Mégis azt mondják, hogy az egy bolygó. Na meg itt a kaja, úgy hallom, vagy valami. Ennél csöngettek. Na most már lejjebb halkult a zene, úgyhogy szerintem akkor minden jó lesz. Most már halljátok, mit mondom? Nagyon kis sejtelmes lett most ez a zene, az előbbi pörgőshöz képest. Na most jó, szuper. Na, 11 óra van, most már kezdhetnék. Ladies and gentlemen, na, kellett mondanom. Please welcome to the stage, visszatértem, jó napot. master of the self-performed introduction and Mama Huckabee's second favorite son, Jared Huckabee! Na, ő maga konferálta be magát, nem? Most azért csak felrohant. Igen, meggyógyult. Ő az anyukája, a második legkedvencebb gyereke. Na hát. Na. It's day 2! We liked it so much the first time, we're gonna do it again! Now, as the last guy during the pre-show said, day 1 was focused on the universe that we're creating. Day 2 is all about the destiny that you forge. Now, a little history lesson here. Back in 2015, the persistent universe was first launched. I think it was November or December and whatnot. Everybody remember Port Olisar? Everybody remember that one Big Benny's machine that somehow you could move it? And the Big Benny's challenge of ugye arról beszéltek, hogy ők milyen univerzumok, ma meg arról fognak, hogy mi milyen sorsot fogadunk magunknak, mit építünk. És aztán a 2015-ös CitizenCon-ról beszél.
CitizenCon-ra 2015-ös megjelenésről, amikor a PO bekerült portoliszárral, meg a Big Benny masinnal. Now, those were the days. Now, since that time, the precision universe has grown. It's expanded. 3.0 arrived, and it had a whole bunch of new planets and moons and stuff like this. We've got Microtech, we've got Hurston, we've got Area 18, and what's the last one? We got Lordville. If you live with the developers, they still call them Stanton 1, Stanton 2, Stanton 3, so it's hard getting the two realities to reconcile in your head. But since this time, you've all been visitors. You've logged in, and you've done your thing, you've Azóta ugye több bolygó, hold, minden érkezett, leszállóhely, de mondják, hogy mi mindig csak ilyen látogatók voltunk. Beléptünk, és gyakorlatilag az ő általuk létrehozott helyeken mászkáltunk. Starting next year, you stake a claim in the persistent universe. Na, igen. Következő évben már leklémelheted, elfoglalhatod a saját kis helyedet az univerzumban. Igen, ugye erre voltak zászlók, amiket meg lehetett annak időn venni, meg most méregdrágán meg lehet venni azóta itt-ott, idén. Merész kijelentésnek tűnik ez a következő év. Hozzá kell tenni, hogy ha jön is a bázisépítés, akkor ez szokás szerint egy ilyen nagyon alapot jelent. Valószínűleg igen. Tehát ilyen P1-es, vagy V1, vagy nevezzük akár, hogy bázisépítés, amit majd később tovább fejlesztenek. De lássuk akkor. A nagyobb bázisépítés az a sátorállítás lesz? Thank you, Jared. And thank you, CitizenCon. It is an honor to be here. Yesterday, we presented the verse that we're creating for you. We shared new tech, locations, creatures, giant worm, social features, things we're doing with orgs. We even played the first chapter of Squadron 42 live. How great was that? Yeah? Few minor glitches, but nothing we can't sort out. De ne haragudjon, de ez már nem értek semmit, mutasson újat. But instead of focusing on what we're creating for you, we want to show you the world that you can build. With crafting, we're going to give you the tools to create your own loot, to build your own home. Crafting will fundamentally az a lényeg, hogy le kell foglalni egy területet ilyen zászlóval vagy békönnel, és akkor oda építhetsz. Ugye meglátjuk egyébként szerintem. What is crafting? Why does it matter? Why should you be as excited Na nézzük, mi a as I am kraftolás, about a gyártás. Well, first off, crafting is a De ez profession. a zászlós dolog, ez nem csak a törvényes területekre vonatkozik? Nem, ez mindenhol. Na, ugye a gyártás, mint ahogy mindig, az alapanyagok összegyűjtésével kezdődik. Ugye lesz fejlődés is, azt hívják a progressionnál. Tehát gondolom, nem tudsz mindent alapból gyártani. Ugye a craftolás alatt lehet customizálni a dolgokat, tehát személyre szabni, fejleszteni és átépíteni. In addition, you can earn cosmetic upgrades, craft unique items, even subscriber flare. But nowhere is this versatility more Valószínűleg ennek közel lesz ahhoz is, obvious hogy ugye más minőségű alapanyagokat tudunk gyűjteni, tehát az alapanyagoknak is lesz minősége. For how you construct your home, how to customize your base to meet your own goals. Most importantly, crafting gives you a lot of new choices. The choices will impact your goals in the game, your interactions with other players, lesznek and választások, eventually how you see the game itself. ez alapján nem csak egyfajta bázist építhetünk, és ezeknek lesz jelentősége. Luckily, we've got a lot of ways to gather resources in the game. Ezt ugye lehet vadászatból, roncsmentésből, bányászatból, vagy hát fogalmam sincs, mi az a végén. Bányásszuk, lézer. We've got hand mining and vehicle mining and ship mining. That's a lot of mining. A bányászásnál ugye felsorolja, hogy milyenek vannak, kézi, járműves vagy hajós. So there's not just more to mine, but we're also going to specialize. So for instance, each type of mining will have its own unique materials to gather. Gathering specific materials efficiently will require you to use the right gathering profession. Let's talk about refining.
Ugye a megfelelő dolgokat kell használni, tehát a megfelelő profession kell használni az összegyűjtéshez, és utána ezt le is kell finomítani, amit összeszedsz. De ez nem csak a bányászásnál, úgy látom. In addition to expanding the variety of materials you can gather, refining lets you create process materials that you're going to need to craft your upgraded blueprints. So now that you've gathered all these materials, what do you do with them? Növelni fogják a változatosságot, hogy milyen alapanyagok vannak, de ezzel együtt nő az is, hogy milyen köztes anyagok lesznek belőle. Adding crafting into the game radically changes your options. You can still mine, refine, and sell your resources, but now you have the option to make valuable and unique items. Weapons, armor, even vehicles and ships. Gyártatunk nem csak fegyvereket és páncélokat, hanem járműveket, felszíni járműveket és hajókat is, tehát azokat is le fogjuk tudni gyártani. Igen. Szia Gábor! And by valuable, I mean that the crafted gear that you create has the potential to be better than anything you can buy in a shop. Most már nem kell megvennünk drágán az Idris, le is gyártatjuk majd. Hát, igen. Nyilván az kell egy nagy ord, és rengeteg anyag, meg idő. Itt van nekünk pixel bandita, meg referszünk, bármit kifarmolnak pillanatokra. Na, a base building is. Igen, bázisépítés. Igen. Choose to make a farm, a hunting lodge, an industrial complex, your own trading hub, a military outpost, even a sprawling town with your friends and org mates. Igen, tehát akár várost is építhetünk, de farmokat, trading post, vagy kereskedőállomásokat, bányászelepeket, tehát gyakorlatilag bármit építhetünk. Nekem itt a város tetszik igazán. You can skip gathering and refining and just focus on being the best Szia crafter you Gerzson, can be. sziasztok mindenkinek. Or you can leave all that Szia. gathering and crafting nonsense to other people and just focus on trade and make some money. But that brings me to my last point. Player choice matters. When a player makes a choice, they assign value. Igen, ezeket a legyártott dolgokat el is adhatjuk, tehát ezeket nem kell feltétlenül magunknak felhasználni, hanem lehet ezekkel kereskedni, akár NPC-vel vagy playerrel. The game will still have its own shops and economy alongside players, but now you'll have more options. Igen, azt mondják, hogy ez nem változtatja meg, tehát továbbra is lesznek boltok, tehát ami a játékon belül van, de lesz több opció, hogy te hogy szerzed be a cuccaid. But now that you're familiar with the big picture, I want to introduce some of my fellow developers to come up on stage. They've got exciting details to share with you about the specifics of our new crafting systems, important gameplay improvements, and most exciting, I think anyway, an update to base building. Na, igen, most itt részletesebben is beszélnek majd ezekről. Bázisépítés, igen. Remélhetőleg tényleg mutatnak valamit. Első körben még a craftolásról fognak szerintem. Thank you, Rick. And hello, CitizenCon. Szia, Jacob. I'm Jacob, Senior Gameplay Programmer on crafting. Rick has showed us how crafting will link into a lot of existing and new gameplay. But I think it's time we get into some of the details. I'm going to tell you about the new game mechanics we're introducing, starting with blueprints. Na, tervekről szól a craft kezdete, ami logikus. Ha akarsz csinálni, akkor kell hozzá egy tervrajz pontosabban. Blueprints provide the recipe to perform all kinds of crafting processes, including refining. You can acquire blueprints through various activities. Igen, ezeket lehet venni, találni, vagy reputációval is. Igen, tehát hogy... Hát mint minden MMO-ban. Tehát ezek... Igen. És valószínűleg a legjobb blueprintek a legveszélyesebb helyeken lesznek. Egyrészt, és ezeket fejleszteni is lehet a kutatások alapján. Akkor jön a research gameplay is, ami egy gombnyomás. Ez, amiről beszéltünk, hogy számítani fognak az alapanyagok minőségei. Az mindenhez azt mondja, hogy mindegyikhez hozzákapcsolnak minőséget. Igen, például számítani fog a
A tisztasága a érceknek. Az egy érceknek a tisztasága, igen, pontosan. Jó, de jó. Mennek szép lassan a nagyon régi Star Wars Galaxis felé, egyébként sok mindenben, ami nekem nagyon jó, mert a kedvencem Memon volt, még mielőtt elcseszték. All raw materials you find in the verse will have a quality rating that's generated based on some rules. The same kind of rules you heard about from the Planet Tech team yesterday. Quality 656. You'll find the same material in many places. Én úgy tűnik, hogy nem ez a rare, epic, stb. Lesz, hanem ilyen számokkal. És azt mondják, hogy ezt ugyanúgy, tehát ezeket tehát nem lesz teljesen random, hogy mi hol van, ezeket a tegnapi rendszer szerint fogja elosztani. Hogy gondolom, hogy olyan helyeken, ahol arra számít az ember, hogy jobb gold tellér van, ott valóban jobb gold tellér van. Alongside quality, we're introducing a new item stat system to the game. Ezzel bejön egy ilyen állapot jelző az itemek mellé, hogy milyen állapotú, hogy milyen statjai vannak. Jó, ez kb. Gyakorlatilag egy az egyben a Star Wars Galaxis-os craft. Jó, de én azt nem láttam, úgyhogy nekem ez új. Azért mondom, ez kb. Szinte ugyanaz. Hát ez nagyon jó. To provide both progression and customization options. We aim to have meaningful item stats for all craftable items, but some examples would be the damage and fire rate of a gun, azok már kezdhetnek készülődni. Ez jó lesz. Or even the satiation provided by eating a hot dog. Ó, minden hotdogot is gyárthatunk? Vagy ez csak poén volt most az? So, as I said, the quality of materials will directly affect the lehet, hogy a item főzés stats, is craftingnak such that hívjuk. higher quality results in better stats. Most items Hát ez mondjuk egyértelmű, tehát a jobb minőség az magasabb statokat fog jelenteni, de hát ez nem csoda. And in many cases, you'll have a choice of materials to use, which lets you decide which stats to focus on to tailor your items to your playstyle. Arra is lehet figyelni, hogy a játékmenetünknek megfelelő alapanyagokat használjunk, és akkor azok a statok fognak növekedni. Tehát hogyha az alumínium, az például az durability-ét, az mi? Az ellenálló képességét fogja növelni. Azt növeli, és a súlyt meg csökkent. Allows you to build higher tiers of an item with improved base stats. So a higher tier item will be better than a lower tier item that was made with materials of the same quality. Lesznek a tárgyaknak is ilyen szintjei, tehát magasabb szintű tárgyakat is gyárthatunk a még jobb alapanyagokból. Egyébként ott látszik, igen, tehát hogy milyen, tehát mik növekednek, tehát például a fire rate-je is növelkedik a fegyvernek, az mondjuk érdekes lesz. Így van. Lehet az anyagokat majd kombinálni, igen, hogy milyen fegyvert akarsz, hogy milyen módosító legyen rajta. Mondom, a lövedéksebesség az furcsa. And tier 3 being a highly advanced version made with appropriately impressive materials. But you can also craft vehicles. 1-től 3-ig lesznek ezek a szintek, és a 3 lesz a legmagasabb, tehát az már nagyon, nagyon durva alapanyagok kellenek, és gyárthatunk hajókat, úgy érzem, hogy azoknál is lesznek ilyen tírek. Nem csak, hogy lesznek, azok 5-ig mehetnek. Of course, many of you have already bought your favorite vehicles, so you don't really need to make them from scratch, right? Or maybe you've pirated, salvaged, or otherwise commandeered a vehicle. Not to worry. El is lehet csak nézni majd hajókat, tehát nem kell a semmiből megépíteni. Ó, és nagyon jó. Nagyon jó, ezt reméltem, hogy lesz. Tehát lesznek olyan tervrajzok, amivel upgrade-elni lehet a hajónak a szintjét, vagy tírjét. Tehát van a Perseusom, abból hamar 5-ös lesz majd. Upgrading a vehicle can save a lot of time over crafting it from scratch. So it's a convenient way for established vehicle owners to bring the benefits of item stats to their fleet. Ez az upgrade-elés, mint a nulláról craftolás, aminek ugye van értelme. És megmutatják a különbséget. Igen, a jobb oldali a magasabb minőségű fegyver, az látszik, hogy a kevésbé hordott félre. Igen, a visszarugásnál.
Ó, gyorsabb, a Quantum Drive-nak is lesz. Gyorsabban betölt a Quantum Drive. Igen. Na hát akkor a craftolásnak itt lesz értelme, az látszik. Igen, és a scraper is jobb lesz a salvage hajón. So, that's an overview of crafting's key game mechanics. I'll now hand over to Torsten to walk you through the full crafting process. Thank you, and have a good day. Hát a gyerekek ezzel engem megvettek. Most megnézzük a teljes craftolási folyamatot. Ez nagyon jó. Egyelőre. Igen, igen. Thank you, Jacob. Hi, I'm Torsten, lead system designer of the CGP system design team. We now saw all elements of crafting looked at individually. Let's bring them in order how you, as the player, will experience the crafting profession. Na, most nézzük, hogy a craftolási procedúrát te hogy éled meg, mint játékos. Ugye a tervrajz megtalálása az első. Hát itt elmondja, hogy ő is, hogy többféleképpen lehet megszerezni. Na. Ilyen küldetéssel lehet, pontosan, vagy ugye reputáció által, vagy pedig találhatod valami veszélyesebb helyen. A legjobbakat, vagy bárhol. Lesznek olyanok is, amiket nehéz lesz, és ott össze kell dolgozni például. Ez nem lesz egy fizikai item, tehát ez nem... Ja. Tehát ezek gondolom ilyen programok lesznek, vagy hát ilyen PDF fájlok. Ó, és ha megtalálod, az állandó, tehát az tehát hozzáadódik a saját könyvtáradhoz ilyen állandó jelleggel, tehát nem tudod elveszíteni. Az perzisztens lesz, aha. Igen. Az jó. Jó, jó van. Hát igen, számítani fognak a jó craftoló mesterek. But it does not just end with acquiring blueprints. Those tiers of quality that Jacob mentioned are unlocked through blueprint research. Research requires a research data bank which can upgrade your blueprints. Upgrading here means that you unlock a blueprint that allows you to create a better, higher tier version of the same item using more ezután jön az, hogy kifejleszteni egy újabb, jobb tervrajzot az eredetiből, hogy magasabb szintű legyen. De természetesen le lehet gyártani a régit is, vagy hát az alacsonyabb szintűt. In this example, we need to craft 100 volt pistols and have one with a higher fire rate. Kell gyártanunk, tehát ez ilyen különböző dolgok kellenek, például le kell gyártanunk 100 darab pisztolyt, egyet nagyobb tűzerővel, hogy hozzáférjünk. It will take time for the research data bank to process your research data and unlock the és ezeknek utána idő kell, tehát a kutatásnak idő kell, hogy ezeket utána feldolgozza. És lesznek ilyen opcionális is. Itt például az volt, hogy le kell lőni X játékost vele. Ezután meg kell találni az alapanyagokat hozzá nektek, hogy meg tudjátok ezt gyártani, de utána itt már ugye tudni fogjátok, hogy mi kell. Especially for the more advanced blueprints, you can expect that it will require materials from multiple sources. A magasabb szintű dolgokhoz több helyről kell majd összeszedni a cuccokat, tehát erre lehet számítani. A tökéletes cucchoz pedig nem elég a legjobb recept, hanem a legjobb minőségű alapanyag is kell. Úgyhogy ez fel kell fedezni ezeket, hogy hol találod. Once you collected the raw materials, the next step is refining them. A radart is lesz fejleszteni. Ezután jön a refinolás. Ezután fel kell dolgozni az anyagokat. The quality of the primary raw material defines the quality of the refined material,
The secondary material you put in has an impact on the quantity and the time the refining process will take. A finomítás alatt a fő alapanyagnak a minősége fogja eldönteni, hogy milyen lesz a kész termék, vagy a feldolgozott terméknek a minősége. A másodlagos anyagok azok pedig az, hogy mennyi, tehát azok a mennyiségre lesznek hatással. Szia János! But the quality of the coal will influence how much of it you need to produce steel. As an example, if you put in low quality coal, ja, nem annak a mennyiségét fogja, bocsánat, tehát hogy mennyi szén kell hozzá. Tehát szarabb mennyiségű szénből sokkal többet kell felhasználni ahhoz, hogy megcsináljuk az acélt, mint jó minőségű szénből. You can use refining stations in the world as they will be converted to this new process. You can build your own refineries for yourself. You can get your org építhetünk saját refineryt is. Or you can simply trade akkor gondolom a városainkban lehetnek ilyenek. Now we are reaching the és ezután kezdődik a tényleges gyártás. And refined materials. Now you can create the item you want. And this item can be anything. You will be able to craft anything from FPS equipment to vehicle components, even entire vehicles and buildings. Igen, gyakorlatilag elmondja mindent, hát mindent a fegyvereknek a kiegészítőit, hajót, fegyvert, páncélt, mindent lehet gyártani. Minden. Én le fogom gyártani sőt, White Hawkot legyártom, és ott fog ülni a nappalimban végig. Most jönnek a gyártógépek. Mindenre külön. Igen, ez mondjuk nem meglepő, hogy egy pisztolygyártógéppel nem fogunk tényleg kinyomtatni egy Javelin. Player-owned that can be in your personal hangar, a vehicle or your base. Lehetnek a hangárainkban is ilyenek. Az izgalmas lesz. Here, the tiers will affect how well those machines do their job. You will not only progress in the products you produce, but also in the infrastructure to produce your wares. Just to give you an idea what you will encounter, here are some examples of the crafting machines. Igen, pár kraftoló masina. There is the nutrition fabricator, the chemical fabricator, an item fabricator, and balra ugye a tárgygyártó, középen ilyen kémikai anyagokat gyártó, és jobbra meg egy növény, az kaját csinál majd vajon? Nutrition. Nutriciós fabrikátor. Szép magyarul. Talking about scale. I would like to talk about the future of crafting and the scale it will have in the game that you all know. Na és nézzük, hogy milyen mélységei lesznek ennek, meg és mennyire fogja megváltoztatni a játékot. We have a lot of items in the game and they all require their own unique blueprints. Több mint az igen. Már most több mint. The creation and the refining blueprints. And each of those can be researched to unlock tier upgrades up to tier 3 or tier 5. Igen, úgy látom, hogy ez nem lesz egyszerű, mert hogy specializálódni is lehet. És ezért össze kell dolgozni másik játékosokkal. Tehát valószínű, hogy egyedül nem fogod tudni összegyűjteni és kifejleszteni az összeset. Focus on a specific field first and extend your knowledge from there. Collaborate and coordinate with your friends and fellow players. If you are part of a group, we invite you to share responsibilities with your org mates. Maybe you will be the FPS crafter while your friend is a ship crafter, but they know a ship component crafter specialist. There's a lot of content, and it will continue to grow over time. You are free to be a generalist crafter, a specialist, or something in between. Pick the blueprints you care about, and be the best. Have an exotic shield generator that no one else has the blueprint for but you. Help others and earn credits while doing so. It is a real profession in the game that will benefit from your dedication and attention. As you can tell, lehet szerezni olyan különleges dolgokat, ami nincsen. Hát gondolom nem az, hogy nincs meg senki másnak, de hogy nagyon kevés embernek van meg. At some point, you will stumble over a weapon that got crafted by someone else, and you will be using it. People will start selling their crafting goods or the refined materials
Majd lesznek ilyen tényleg jó gyártók, akiktől megvehetsz nagyon jó fegyvereket. Tehát ha nem is akarsz belefolyni, valószínűleg egy idő után eljutsz oda, hogy tényleg olyan fegyvereket akarsz használni, amit valami nagyon jó minőségben gyártanak. With the ever-expanding game we all love, we will continuously expand our crafting to offer you long-term progression that involves the entirety of our game. And you might have guessed it already, but there's one more thing that crafting is the foundation of, and that is base building. Igen, és még egy dolognak, a bázisépítésnek is ez lesz az alapja, a craftolás. I will now hand over to Luke. Enjoy the second part of this presentation. Thank you very much. Semmi videó, én reménykedtem benne, hogy valami videót mutatnak róla. De a bázisépítés az még nem, tehát az egy külön, az most jön majd. Tehát. Hát a kraftolás is. Good morning, citizens. Hát nem, ez valószínűleg nagyon gyerekcipőkben jár. Szia, Tengeri! Guten Tag, citizens. Who is excited to start talking about this next topic? És most mindenki csendben maradt volna. Let's get into it. My name is Luke Gijsbertse. I'm the lead environment artist on base building structures. Now that we have an understanding of the fundamentals of crafting, thanks to Jacob and Thorsten, we can explore how crafting is the foundation of base building. Igen, most, hogy bemutatták a kraftolás alapját, és lehet tudni, vagy bemutatják, hogy ez milyen hatással lesz a bázisépítésre, vagy milyen kapcsolat van közte. We will give you the tools to build your own stories, your own homes, and truly make the universe yours. Ja, nekünk akarják adni az univerzumot, hogy mind építhessük be, és meg a saját sztorinkat felépíthessük. Na. Pyróban építhetjük meg a lakásunkat. Ez csak a példa lesz az. Na nézzük, akkor a kezdetektől egy bázisépítés. Igen, Pyró együtt boldogul. This is where we build ourselves a home. To do so, we need some resources and the construction graph card. The construction graph card allows us to survey the land, claim the land in a lawful system, and it allows us to build structures. Ezzel lehet claimelni a rendszert, bár itt azt mondja, hogy törvényes területen. A Pyróban ezt nem kell claimelni. Keep in mind, the following UI is work in progress. Igen, itt minden még work in progress, meg ez az UI is, ami most van, de ez izgalmas. És akkor a külső nézetben használják azt a teket, amit régen csináltuk, a Raster, vagy mi volt az? Igen, nem, az. De a Raster volt. In the new structure mode, we'll pick a small basic structure and hit construct. Akkor kiválasztjuk az épületet, és letehetjük. But in the final product, this will take you quite some time. Igen, nyilván ezt most azonnal leteszik, de ez majd később időbe kerül, majd azt mondja, hogy nem is kevés időben. Igen. Build our first structure. Let's have a look on the inside. Meg építve, de hát igen. Tehát ez nem ilyen lesz később, de most be is megyünk, megnézzük, hogy mi van bent. Valaki már bement egyébként előttünk. As we walk into the small basic structure, we see an empty interior that is dimly lit. It's up to us to define what we will use this space for. In our case, we will want to make it into a home. We can see that the lights are still off, and that is a problem. Nincsen még generátor, mert nincsen energia. Nincsen még fény, mert nincs áram, igen. Ebből most otthont akarnak csinálni, és úgy látom egyébként, hogy 2 ajtó van, tehát szerintem akár még lehet. Van nyomás kiegyenlítő, igen. Igen. Hát légkör nélküli helyre is le lehet tenni. Igen. And I wonder what Declan was up doing there. És milyen szép nagy ablaka van, ez jó a kilátás. Igen. Na, Declan játszik. Szerintem nem egy szézik.
Okay, enough. Back to base building. In the list of new structures, we see a small fuel generator. No. That is something that could solve our problem, I think. Üzemanyaggenerátor. Power providing structures need to be hooked up to other buildings inside construction ER mode. But we'll explain this later. Ezeket össze is kell majd kötni egymással. It's one of several structures that provides power, each with their own benefit and drawbacks. Fuel power is quick and easy to build, but it requires a könnyen meg lehet constant építeni, supply de of fuel besides its folyamatosan regular el kell maintenance. látni üzemanyaggal. Tehát ez már- lesznek ez akkor ilyen már most jobb, megújuló mint amit vártam. Players will need to maintain Csak annyit fuses vártam, hogy to keep letesztek egy hebitetet is. the building operational. The better crafted fuse, the longer it lasts. This is where the fuse Még ennek goes is számít, on this hogy craftoljuk le. Next up, we have a terminal that gives us És igen, access ugye itt, to amit the mondtak, tehát ott volt a status fuse, of our a building. biztosítékhely, tehát And, gyakorlatilag more importantly, ezekre is igaz az erőforrás, meg az engineering, mint a hajókra. És akkor beindult a generátorunk, és így lesz áramellátás. that should do it. Hát én erre nem szerintem számítottam, így hogy ez power in the benne building lesz, én now. úgy gondoltam, hogy lesz egy habitat, és akkor saját As you áramellátás, és notice, some annyi. of the crates in the background have disappeared. Ez as nem a their Hello Kitty content has been online. Hát igen. consumed Nem, az during the elsőnek én construction V1-nek process gondoltam, of the csak buildings. annyit. Ja. Na és akkor mit And it építenek looks még? like Declan Hát szerintem is még now össze kell hooking kötni a up the kettőt. power to the power Aha, to the building. összekötni az energiát, mert ugye így még oké, van egy generátorunk, de nincs Igen. I wonder what összekötve he az was up áram. to earlier though. Na, Mondjuk azt mutathatták volna, de gondolom akkor ez még nincs kész, és azért nem mutatják, hogy kötődik Wow. össze. Aha, jó, És hát Declan has been busy van áram decorating mondjuk. the place. Oké. As we can see, the lights are now Nem properly working. nem We lazáltak got bent. atmosphere, and we can start to use the item fabricator now that there is power. Always handy in case we need a fuse. Let's have a Ezért nem quick mutattak look itt at what gyártást, we've mert itt done so fogják far. mutatni valószínűleg. We've decorated the place. We Ki lehet made it our dekorálni, hogy own az little home. is otthonunkat. We hooked it up Ott volt Pico with is. power. I would say we Remélem have a most nem place that we lövik can le. live in. Igen. Tényleg Starfield egyébként, not de be much, már jobb, mint a But Starfield. I think it's just enough to call it a home. Teljesen lényegtelen, Thank tehát ez az online játék, azért szerintem ez teljesen más. Mert tényleg valós otthonod lehet. Hát meg milyen szép városai lesznek a klánoknak, tehát azért fel kell, építési bizottságot kell felfogadni, nem lehet akárhova Now that we akármit have a rough építeni. understanding of how base building works, let's dive into some of the specifics of what we just saw. Minden esetre olyan ágyukat szeretnék építeni, mint amit tegnap is a videóban volt. A kicsi ágyukat. The craft cart is a mobile device that lets you construct a variety of small structures. And has been Ez lesz designed a bázisnak a szíve, specifically ezzel lehet to fit építeni a into the különböző smaller dolgokat. ships, like the Drake cutter. Igen, de kiemelték, hogy csak a small The graph cart épületeket. allows us to kicsit survey the land, to find a good Nem tudom, milyen location, hajóba fér to bele, claim de the land with credits when we're all in a lawful system like Stanton, and most Stantonban importantly, it kreditbe lets us fog build kerülni, structures. hogy To elfoglaljunk use the területet. graph cart, we will first need to deploy it. Once deployed, Azután deployolni we kell. see two small construction drones inside the cart, and the interactive screen gets revealed to us. From here, we can deploy the survey drone from the extended top part of the cart. Ezt úgy csinálják, tehát úgy magyarázzák, hogy egy drón megy föl, és onnan látjuk, tehát hogy nem csak úgy simán mágikusan föntről látjuk, hanem amely drónból nézzük. És nézzük, hogy hogy fog kinézni a tervek szerint ez a interfésznek a tehát ugye nem olyan lesz, mint amit előbb láttunk. Where can and can't I settle? For an example, inside a nature reserve, construction will be prohibited. Are nearby areas flat enough to place my structures on? Are there any underground extraction deposits nearby? And if so, what are their quality and quantity? Mutatja az ilyen megtalálható alapanyagokat is a környéken. Then next up, we need to find a good place for our first structure. On the left-hand side, you can see that we're now in structure creation dolgok, vagy az mode. első struktúránknak, vagy Underneath épületünknek. that, there is a list of structures that we can build. Once you have chosen a structure, you'll drag it onto the terrain, that will be shown then as a physicalized hologram. Jó, azt szerintem, hogy mindenki játszott már játékokat, tehát úgy építettünk minden stratégiai játékban, hologramot látunk, és látszik, hogy tehát a színi jelöli, hogy le tudjuk tenni, vagy nem.
we will need to supply the crafting materials. Just Akkor like látjuk, the hogy milyen crafting anyagok interface kellenek that we ahhoz, saw hogy earlier, megépítsük. this is where you choose the materials, and the better materials you choose will result in a better structure. Igen, ott is látszik az integrity-je például jobb anyagokkal nő, és az ellenálló képessége is az időnek. Sőt, ott van egy olyan, hogy hacking level, tehát hogy milyen nehéz gondolom behekkelni magadat. Tehát lehet szerintem biztonságosabb dolgokat is csinálni, ez ilyen médium hackelős. Pixel biztos lehet majd felszedni modulokat. Ha más sem a Gatlingeddel. Vagy az A2-vel. Igen. Ha mindent akarsz vinni. So that you don't delay the process any further. Let's say our building did just finish printing. Hát mondjuk itt azt írja, hogy 10 perc, remélem azért ennél több idő lesz egy ilyen épületet fölépíteni. All structures will have a unpowered Na, itt látszik, hogy van összekötve. That we can manage inside the resource manager. Az érdekelne, hogy mi van ott fölül, az egy hangár, vagy leszállóhely, vagy mi? Leszállóhely, olyan landingpad talán. Hát, valami output van ott, nem tudom. Remélem, azt megmutatják. Itt már látszik, hogy több helyre, tehát ott írja, hogy mivel van összekötve. És mutatja, hogy mennyit fogyaszt, tehát itt a 500-ból 365 még fent marad. A rendes energiamenedzsment kell majd a településnek. Igen, fenn is kell tartani. Tehát cserélni kell a biztosítékokat, kell hozni üzemanyagot. Then we can actually upgrade our structure. Structures can be upgraded from tier 1 till tier 3. The better material you provide, the better the improvement will be. Just like Jacob and Thorsten explained in the crafting presentation. És ez már nehezebb lesz, mert very hard a can, for hacking example, improve the structural integrity tehát egy of the 3-as building, szintűt. or make its resource consumption more efficient. És kevesebbet is fogyaszt, tehát jobb a szigetelése egy ilyennek. Wow! With a wide variety of furniture pieces that can be bought, crafted and found in the universe. Azt mondja a Home Predator, hogy ez a fabrikátor hangár, ami ott volt, amit nem értettünk. Do you want to decorate it as a hospital? Do you want to make it into a workshop? Do you want to make it into a luxurious bedroom? It's up to you. És tőlünk függ, hogy mit rendezünk be, tehát lehet ilyen bedroom, vagy hálószoba, nappali, medbay is szerintem. This is so your furniture can easily fit through doors. This feature is accessible through nearby construction devices, allowing you to place down furniture pieces or even crafting machines that otherwise wouldn't fit through the door. And you get to place them directly from your local inventory. The less trusted among you, or anyone settling in Pyro for that matter, may want to mag-lock their furniture into place so that only you and your friends get to rearrange your decorations. Hogyha leteszünk valamit, akkor az oda lesz mágneses lokkolva, és csak mi meg a barátaink vihetjük el onnan. Tehát beengedhetünk bárkit, nem fogja ellopni a bútorokat. És ez úgy tűnik, hogy a hajókon is, tehát a personal hangárokon és a hajókon is működni fog, letettünk fotelt mindenhova az útba. What are the essentials for any base? 1. Come prepared, bring the right resources and a construction device with you. 2. Use the resource manager, power generators to make your jelölni a helyet és felépíteni a bázist, utána menedzselni kell az energiát és fenn is kell tartani, tehát karban kell tartani az egész bázist. És ezután személyre szabhatjuk, berendezhetjük, hogy hogyan is akarjuk, hogy kinézzen. Now that we have an understanding of the basics of base building, we'll explore how you can go and make more than just a home. But na, és most nézzük, hogy lehet ez több, mint egy otthon. To Declan, the designer behind base building, I'd like to say a quick thank you for those who made this presentation possible. So a quick thank you to Eddie, Brandon, Jack, Dan, Mark, Xiao, Stefan C, Dom, Stefan T, Carl, Joel and Rob for your efforts and dedication. Megköszönte egész Németországnak a segítséget ebben az egészben. Now give me a warm welcome for Declan.
Most pedig jöjjön Declan. Hát eddig, hajjaj. Igen, igen, nem rossz, nem rossz. Eddig így. All right. Thank you, Luke. Good morning, everyone. Morning. Azt mondja Zoli, az nekem kimaradt, hogy a törvényes rendszerekben ezeket ilyen planetary shield védi, tehát nem lehet elpusztítani őket. Cabin in the woods, maybe you want to place it down next to the big redwoods, go and explore, or a place to stash some loot you perhaps shouldn't have. But, do you want to see a big base? Na, akarunk egy szép nagy bázist látni? Good. So we're going to industrialize. Na, és úgy látom, hogy egy ipari. So we're going to set ourselves a goal before we do a video, and we're going to create a base that's capable of crafting something that's bigger than the item fabricator can handle. There's been a bit of a spoiler already as to what it's going to be. So to kick us off, Cole didn't help with a friend who has a specialized, not yet revealed base building vehicle, and he's built us this. It is the construction hub. This has 4 automated drones compared to the Gravcarts 2. They can build small, medium and large buildings. So far we've only seen small. Ezzel lehet építeni már a large buildingeket is, meg persze a kicsiket, közepeseket is. So 4 is quite a big advantage. Kell mennünk a tetejére. Igen. És van egy ilyen kilátó, és akkor onnét építhetünk? Dani. Wow, ez nagyon menő. Toronydaru kezelő szakma. Már összekapcsolódnak az épület, vagy össze is lehet kapcsolni az épületeket. Tehát látszott, hogy az úgy rácuppant az alapépületre, hogy ott így megfogta. So we've settled on one of the brand new underground resource deposits, and we're about to exploit it using this. It is our extractors. Aha, ez egy bányászterep, vagy bányászgép igazából, ja. Igen. Depending on which type of deposit that you settled on. Igen, az ugye attól függ, hogy mi van a földményén. Szerintem ezt most éppen egy hópium lelőhelyre tették. Ja, szép, nagyon szép be lehet mászkálni. Vajon lesznek több stílus? Na mindegy, biztos lesz több stílus. Idővel persze. Igen, vajon ehhez mennyi cucc kell, hogy ezt felépítsük? Sok. Ez izgalmas lesz. Elképzelhetetlenül sok. Hát mondom, ez eddig nagyon-nagyon esvéri. És arra vagyok kíváncsi, hogy majd a jó lelőhelyeket hogy kell megkeresni. Hát igen. Mert az fog sokat érni. Régen a Star Wars Galaxisban volt, aki csak ezzel foglalkozott, gyakorlatilag megkereste a legjobb anyaglelőhelyeket, és annak a pozícióját adta el, és iszonyat mennyiségű lóvét keresett ezzel, és szinte ugyanez lesz itt. Jó, itt is lézerrel bányászunk. Most nem tök mindegy, hogy forogott valami, vagy lézer megy le, úgysem ténylegesen történik bányászni. De egyébként akkor meg már legyenek következetesek, tehát hogyha a hajó lézerrel bányászik, akkor ez is bányászol lézerrel. Refinery has input and output grids. For input, as you might expect, it's for the resources which you're going to consume, and then the output is for the resulting refined goods. This is determined where you'd select which blueprint you want to use, and therefore which type of refining method you want. Na, itt a... milyen refinery? Mit akarunk refinolni? De itt is valami blueprintet lehetett kiválasztani. A lot of crates here with our extractor and our refinery, so we're going to put down our elevator storage. Base is really starting to build up now, but it's worth me mentioning again here that whilst we're putting these buildings down instantly in this video, large structures like this, they will take some time with the automated construction drones. De miért nem mondjátok meg, hogy mennyi időt? Tehát most is azt mondták, hogy... Azt is mondták, hogy tehát nem lesz azonnali. Itt egyébként az a cucc, amit mutattak már egyszer. Tehát nem lesz azon... Vagy ez egy izé volt? Ez egy... az a Drake hülye mule? Na mindegy, az a lényeg, azt mondta, hogy itt is időbe fog telni az ilyenek felépítése, de nem mondta el, hogy mennyibe fog, vagy mennyi ideig tart majd. És az egy teherlift volt ott.
de rondán építkezik. Őt nem engedem be a bázisra. Biztos megvan a tematikája, hogy miért így építkezik. Persze. Hogy ne crasheljen az egész. Tehát különböző helyekre elhelyezhetünk ilyen store, vagy teherlifteket, és úgy látom, hogy ugyanaz a tárolóhoz kapcsolódnak. Igen, tehát egy raktár lesz tulajdonképpen, egy nagy raktár. De gondolom, itt sem mehetünk le a raktáról megnézni, hogy mekkora mennyi. Na, hát szerintem jobb, hogy oda nem mész le, mert ott nincsen olyan dolog, ami rád tartozna. This is easy to do. There'll be permissions that we can set up, granting people access to our base, and they can even build their own structures if they wish. Na, adhatunk majd hozzáférés másoknak, hogy bejöjjenek meg, használják azokat a dolgokat, és akár a saját dolgaikat is felépítsék a területen. Tehát ez ugye a klánoknak lesz jó, mert tényleg gyakorlatilag létre lehet hozni. Tehát gondoljatok bele, hogyha itt most egy kis város felépítene a klán, mindenkinek saját kis házikó van, meg minden. Ó, sok tábla is volt. Now we always want a safe place to store our ships, so the trusty hangar. A hangár, letehetünk hangárt. Milyen okosan kiválta ott a földet. És ez egy large hangár volt, amit úgy hip-hop lerakott. Jó, hát de most mindent hip-hop lerak. Értem. See, it has this large, we call it a foundation tile. It's quite special and it can actually deform the terrain around it, making it easy to place such a huge structure like this. You can also place other buildings on it, so it's easy for making large, sprawling bases. However, there is one final piece of puzzle that we need to achieve our goal. Területet azt úgy kisimítja, hogy jól le lehessen tenni ezeket a hangárokat? Does anyone want to guess what we're going to build in a fabrication hangar? A fabrication hangár. Most építenek egy hajót nekünk a fabrication hangárban? Remélem. Azt a mindenit úgy néz ki, mint egy elosztóközpont, és ezt ők építették. Tehát ez nagyon van. Hát az elosztóközpont azért még nem, de... Beniago. Ó, ez egy nagyobb hub, mint amit előbb láttunk. Nagyon tetszik, mindegyik tele van ablakkal. Tehát ez tök jól néz ki szerintem. És milyen energiaellátása lesz egy ilyennek. Ó, és már itt jön egy hangár. Ez ugyanolyan hangár, mint amiben szoktunk lenni, csak ugye itt le van zárva ez a rész, onnan kezdődik, és most elkészült a gyártott hajó. Egy C1. Na, és akkor csak lesz hangár. Igen, hát nem csak hogy hangár lesz, gyártó hangár is lesz. Hát igen, de azt azért mondom, mert régen, amikor először felvezették a bázisépítést, még annól, akkor azt mondták, hogy nem lesz, mert technikailag ez nehéz lenne megoldani. Na itt van, tehát ez egy teljes ipari lánc, lesz a kitermelés, a szállítás, tehát gondolom nem tudsz mindent kitermelni egy hajóhoz, tehát lesz olyan alapanyag, amit itt termelsz ki, de lesz, amit hozol, és lesz a fabrikációs hangár, ahol megépíti a hajót. És mi volt az ott a háttérben, ott a fabrikációs hangár előtt? Vagyis mögött. With base building, you're going to be able to set up your own shops, and there's two main ways you can do this. The first is using a dedicated trading terminal. You can link these to your freight elevators. Any items within can be listed for sale at a price you deem reasonable. This includes resources, refined materials, and so on. És még beállíthatunk saját boltot is, hogy lehessen vásárolni. Tehát tényleg kereskedelmi központokat létre lehet hozni. By using the decorator AR we saw earlier with Luke, you can maglock items and then list them for sale. Once again, browsing players, they can see the price of the maglocked item, purchase it, but then remove the maglock. Remélhetőleg föl lehet venni majd olyan eladót, aki mint ami Grimhexen van. Kedves úriember. Stop looking, just go. Igen. You can advertise your wares on a mobile pass for UEC. However, it is important to note that the point of purchase will always. Ez ugye az a kép, amit már láttunk régebben a Facebookon.
De nekem nem derült ki, hogy ez egy bolt, de most úgy tűnik, hogy ez... Hogy ez igen, hogy ez bolt. Understandably, throughout this presentation, we've been telling you why you want to craft all these things or why you want to build this big base. But maybe you don't have the time to build a big base and maintain it. Maybe you want to spend your time doing the missions, you want to do your beacons, that's how you want to make your credits instead. Shops mean that you can benefit from the players who do want to spend the time making those bases or crafting those specialist items, and then you can purchase them from them, which is very important because crafted items using high quality materials will be the most powerful in the game. Igen, itt ugye nem lesz szükség arra, hogy te ezt csináld, tehát nem kell neked ezt csinálnod, megveheted mástól is, aki így gyártja a dolgokat. Tehát ezért lesz jó ez a bolt, mert játékostól vásárolhat. But bear in mind, a successful shop also depends on location. Do you want your customers on edge in Pyro, which tends to have the higher quality materials, or do you want to spend time hauling them all the way over to safer systems where your customers can be more at peace? És már így pedzegetik, hogy a durvább dolgok azok például Pyróban meg ilyen helyeken lesznek, tehát hogy ahonnan magasabb minőség. Tehát a jó minőségért meg kell küzdeni, és azt ott is lejárhatod, vagy vissza is hozhatod. Remélem egyébként, hogy ilyen talajt is lehet, hogy ilyen betont, vagy valami útat lerakni. Látsz, hogy itt le van akkor. Ó, és át is lehet festeni őket, lehet saját megjelenése a bázisnak. Nem lesznek rózsaszín házaink. As well as add your own custom tech, so if you're part of an org, the blue buildings have your name. Customizálni is lehet, például ott van az org neve, a bolt. Ja, nem az org neve volt. De lehet feliratokat tenni rá. A farmokat is lehet csinálni, és hidrofarmok. Low-tech farming and then high-tech. Low-tech consists of you acquiring the seeds, planting them in the appropriate environment. If you remember back to yesterday, the Brave New Worlds, we had soil types and such now. That will play a part. As well as supplying them with nutrients and then just harvesting them when they're grown. High-tech, it's a bit more involved because you've got to make the hydroponic buildings we see here, but in return you'll be able to grow exclusive strains of plants. Lehet termeszteni majd ilyen nagyon vagy különleges növényeket is. Lehet tartani állatokat is? Hát már nagyon távoli terv lesz. Ekkó, itt vagy? A farming szimulátort átültetheted majd a gyerkőcöknek a Star Citizenbe. Ja. Na és akkor itt látszik egy kép, tehát település, egy pillanatra volt róla egy kép. Igen. Jó, hát ez nagyon messze lesz. Lehet, hogy ezek közvetlenül az Endeavor után jönnek. Nem tudom, az 1.0. Visszakerült, szép tóparti ez is. Jól néz ki. Igen, bal oldalon ott van valami orvosi. Ez konceptkép, de... New Manchester, haha, New Manchester, ez jó. Ugye szépen. És ott vannak, látod, vannak ágyuk, meg falak. Jaja. Falakat már előző képen ki lehet szívni. You have varying levels of security provided for you. With max security, you are protected by planetary shield tech. However, in lawless, Pyro and the likes, you have to provide your own defenses. Igen, viszont Pyroban neked kell megoldanod a védelmet. Shielding, which prevents aerial bombardments, and then a range of automated turrets, such as PDT to shoot down missiles. A bombázás ellen lesznek pajzsok. És lesznek tornyok is, amik repülők, járművek, tehát tankok, meg emberek ellen. These can be across a single planet, moons, across multiple systems. There are advantages and disadvantages of locations and base types. For example, in lawful areas, you'll need to buy your land for UEC, pay a tax to be able to build, and then you'll gain protection in return. In lawless, no cost. High chance of better quality materials, but no security to fall back on. A small cabin in the woods can be great to set up in a single play session with short build times. However, the large base we just saw will take days, weeks, or even months, depending on how big you want to go. Remélem egyébként az utóbbi, tehát azt mondja, hogy a kicsi kabint egy erdőben nagyon gyorsan felépítettünk, de hogy az a nagy bázis, amit láttunk, ez akár hónapok. Hát úgy mondta, hogy napok, hetek, hónapok is lehetnek. Én nagyon remélem, hogy tényleg egy ilyet létrehozni, hónap lesz. Tehát ezért kelljen megküzdeni.
depending on what it is that you value. On that final note, I would like to say thank you on behalf of the crafting and base building teams. We've been very excited to share with you some of the work so far and the vision we have for these systems. But before we go, we have one final video. Na, még egy utolsó videó lesz. Mit mutatnak? Markokat. Ott egy marékmarok. Ott egy pici házikó. Nagy kis tóparti házikó. Igen. Házató partján volt valamilyen film, nem? Ez már picit nagyobb bázis. Igen. Vagy szép Caterpillarra. Aha, tehát bemutatják azt, hogy a különböző környezetekben milyen kis képzeltizék vannak. Az ott az Argo volt, nem? Az új kis hajó, ami... Vagy a kis jármű. Ez az építőtorony, ez a nagyon komoly égköve lesz a bázisnak. Igen, csak jó kérdés, hogy a Pioneer hogy jön majd ide, de szerintem az a következő etapban lesz. Pioneer? Szerintem a nagyobb dolgokat azokat a Pioneer tudja letenni. Pioneer. Ott egy kis szegény Javelin. Na tessék, itt van a taps, nem tudom, hogy ki hiányolta, de azért most volt tapsikkal rendesen, úgyhogy remélem elégedett, aki ezt hiányolt. Nem nevezem nevén Kravent. Sok hajó. Ez már nem a 100-as szerver létszámra van. Ó, Isten. Hát igen, itt megint csak azt tudom mondani, hogy aki ilyesmit szeretne, annak mindenképpen be kell lépni egy nagyobb borba, ha nem csak egy kis házikót szeretne egy tóparton. Hegyét majd meglátogatjuk a kis kabinjában. Majd lebombázzuk. Jaj, nem csinálunk olyat, bocsánat. Nem. Törvényes sor vagyunk. Bocsánat, befejezem. Nem bántjuk Hegyét. Dehogy nem. Hello. Adtak neki fölvet egy pólót. I'm Kirsten, your core tech producer, and I'm here off the back of that Na, visszaalapítom akkor a streamet. Hát gyerekek, majdnem katyába élvezés volt már, bocsánat. Pedig most már póló is van rajta. Hát mondjuk úgy látom, a póló alá nem vett csak, mindegy. Nagyon izgalmas lesz ez az egész. Ja, gondolom a Pioneer egyébként az hoz, de tényleg nem tudom, tehát kicsit egyébként olyan dolog, hogy kell még majd Pioneer? Vagy nem kell? Biztos, hogy kell szerintem. Mert most ugye azt mondták, hogy a small épületekhez kell ez a kis bigyó. Azokhoz a pici kell, igen. És szerintem a Pioneer-re lehet majd így már a nagyobb, ahogy te is mondtad, a nagyobb épületeket lepakolni. Hát igen. Vagy lehetséges. Nem tudom, majd kitalálják. De mostan egy épületeket abba a baromi nagy toronyba pakolnak. De azt a nagy tornyot azt valahogy le kell hoznod. Meg az a kérdés, tehát, hogy most oké, tehát ott van, hogy azt így te meg akarod építeni, de hogy épül az meg? Tehát kell neked ütögetned egy kalapáccsal, mint a Age of Empires-ben, vagy oda kell hordani a cuccokat, és hegeszteni multitool-lal, érted? Tehát, hogy? Hát, az jó kérdés, igen. Mindegy, ezek majd mind kiderülnek, egy olyan 5-10 éven belül. Nem az volt, hogy ez másfél órás lesz ez a panel? Van ez most? Nem, szerintem ez megint a szünet, tehát egy ilyen fél óra szünet lesz közben. Akkor szerintem ebéd lesz a részemről. Akkor jön a következő? Most jönnek majd a hajók valószínű, amik ehhez kell. Igen, Pioneerról biztos most beszélnek, egy kis AFK. Nekem most. Starting point of all the changes we will be doing for all items, and that the reason why we did those changes were just because of crafting. So what impact will the crafting system have on orgs? Well, as also mentioned in the presentation, like we want to see orgs building an empire. Lehet egyébként a drónok, de nem tudom, lehet igen, tehát hogy drónok megjelennek és azok kalapálnak. Hát kiderül, de őszintén szóval bárhogy történik, nekem tetszik. Igen, nagyon ígéretes. I'm guessing that'll tie in quite well to the biomes we saw yesterday as part of the core engine presentation, right? The biomes will also heavily affect what we do for crafting, because it also will give us a good opportunity to
spread around resources in more interesting places, like the giant forests you saw, right? For example, if you have a prospector. És akkor itt is, tehát a durva alapanyagoknak azoknak kemény ára lesz valószínűleg az jó minőségű alapanyagoknak, hogyha azok is vannak már bányászva. Hát igen, meg lassan tényleg a kvantának is, tehát a gazdaságnak is jönnie kell, mert ugye most itt a craftingból látjuk, hogy nem a gold, meg a kvantánium lesz a lényeg, hanem minden alapanyag. Igen, ilyen, amire építeni lehet. A bányászok sokkal nehezebb szituba lesznek, hogyha el akarnak menni bányászni, mert kb. Mindenre szükség lesz, és lehet, hogy csak a jó időt kell kivárniuk, hogy mikor lesz nagyobb kereset mondjuk az alumíniumra. Ja, igen. Mert ugye ne felejtsük el, hogy ugye nem csak magunknak kibányázhatjuk a dolgokat, hanem ugye meg is vehetjük más játékostól a cuccokat. Igen, természetesen. Tehát azért mondom, hogy egy kibányászott alapanyagnak, ami jó minőségű, tehát ilyen pullos minőségű, valószínű, hogy nagyon-nagyon drága lesz, tehát nagyon magas lesz az ár. Hát kivéve, hogyha mondjuk a kínálata az mondjuk nagyobb. Shoutouts to Aras. Nice one. All right. Well, on that note, we're going to throw to Dan. Na, itt vagyunk a Test Squadronnál. Here at CitizenCon 2954, we are here back, and we are with some old friends. We are here with Test Squadron. And I want to give a quick apology to my good friend O-Lefty. Sorry for calling you D-Lefty last year. I promise it's not. István, szerintem a játékban mindent el lehet majd adni. A kérdés csak az, hogy hol és hogy mennyiért. Tell us about Test Squadron and why you guys are back here at CitizenCon. What's Test Squadron all about? Yeah, so Test Squadron, we're the largest gaming org in Star Citizen. We've only got like 3,000 people. I think we just checked it the other day. We're just hitting over 23,100. But we're a casual gaming org, and we're here giving away free stuff. We've got all this stuff on the table. Awesome. There's some cool swag here. We got coasters, we got pins, we got pens. Tons of awesome stuff here at Test Squadron. If you guys are looking to join a sort of friendly way to join Star Citizen, Test Squadron amúgy aki nem tudná, az egy borzalmasan nagy klán, szerintem most már ilyen 20 000, de hát, hogy több tagjuk van. És most mutatták, itt van a saját boxot, és ott árulnak egy különböző saját merchandise. Locust69, Pretty Vanilla and I decided to make a 1 to 200 scale Banu Merchantman made out of resin. Total of 26 individual pieces that we assembled. Nyomtatott, mi ez? Banu Merchant. Ja, Banu Merchant, ja. 200-ad, tehát 200-szorosa a nagy, vagy az eredeti ennek. Some Banu Merchantman little minis. We also have the little the BMM pins, and we have the Defender mini. Sorry, I got those mixed up. Handing out the Defender miniatures and pixel art. Yes, you gave me one the other day. This is awesome. Tom, people can find you at twitch.tv/Tom Beckhauser. If you guys are interested in checking out more of Tom's awesome stuff, go check him out. Tom, thank you so much for being here. Look at that. To take a look one last time at the BMM before we move on. So freaking cool. Thank you, Tom, for coming over. We're going to shoot now over to Sam, who is here. Mondhat ilyet. Adásban. Take it away. Oh, hi guys. Mit mondod? I'm here with So fucking ADI, cool. and they have something really cool this year. Welcome to the ADI ASOP Vehicle Retrieval System. Wow! Again, did I sound like me? Could you give us a quick intro to what you Istenem, guys are doing? már ezért érdemes volt ezt az egész CitizenCon-t megrendezni. And freight elevator terminal, we have, a fully interactive experience. Ez hatalmas volt, ez nagyon tetszett. We tied this in with our giveaways for this year. So we have Freight Manager as well. And this is where you can take, what's this? A hacking card. We have Tiger's Claws that we've been given out. You have to search for them. You put in and you go through the hack experience. Unfortunately, ADI is an anti-piracy org, and this is a mongrel hacking chip, so we don't want it. Boo, I'll go take it back to Mongrel then. Come on, let's go take it back to those guys. Come on, guys. Crime never pays.
We only grief and kill for fun. Amazing. So, right, thank you. So, what are you guys showing off at your booth today? Well, we are showing off Mongrel Squad to begin with, but also our sister orgs, as you can see, where we have the. Jól nézzétek meg ezt a kis szemüveges kis srácot, mert ő lesz az, aki miatt anyáztok, mert ő fog legyilkolni mindannyiunkat. Thanks so much. Thank you. Yeah. Well, we're going to have to move right on to the next guys. Thank you for showing off your booth, and hopefully we'll get to some folks to visit you throughout the day today. So, I have bumped into this guy again. I'm back. Hi. Awesome. Well, I'll take it from here. Thank you, Sam. And finally, for our last nem is back, hanem Dan, nem? booth for this segment, we still have a little bit more to go over today. We Engem Dan jobban have irritál, mint az ideget sikerült. amazing events. They also have an event here in Manchester after the show. If you guys haven't gotten tickets for Nem that, tudom, nekem semmi bajom Dannel. A kis csajjal sincs igaziból, csak hülyén öltözött fel tegnap. After the show, be sure to check them out. We love Atmo. They had an official place here last year, and as you can see, they also have planned out for the 2955 Daymar Rally these awesome trophies that they're going to be mailing to the winner. These things are hefty. Na, már a 2955-ös, tehát a 25-ös Daymar Rally-ra készülnek. Maybe to go to the Daymar Rally just so I could try them out, although we all saw my playing earlier today. So maybe not, but you guys do some awesome work. Thank you guys for all you guys do. Ők ugye az Atmo e-sport. See your guys' event later tonight. Be sure to check out Enter Atmosphere at Aviva Studios later tonight if you're here in Manchester. Múltkor a Szőrösék elindultak egy versenyen csapattal. Nagyon profin megcsinálják egyébként ezeket a versenyeket, tehát a közvetítések azok baromi jól néznek ki. Tehát tényleg több kameraállásból kapcsolgatják. Úgyhogy jó az egész. Guys, crafting and base building fundamentally change all life. Gában nem, tehát nem maga a szemüveges srác ennyire profi. A Mongrel Squad az ilyen csapdákat szokott állítani az embereknek, tehát ők kalózkodnak és szervezetten kalózkodnak. My deep honor to introduce two of my favorite people. I do want to call out these lovely little note cards here. You've seen many of our presenters. És hát veszélyes belegondolni, hogy a Mongrel Squad, hogyha már lesz tényleg lehetőség, tehát több ezer fő ott lehet egy helyen. Hát igen. This one says thank Kat and Mandy, but also Tyler and Leah. Guys, can we get a round of applause for Tyler and Leah, please? Now, Tyler, you probably know, is our Director of Community. Tyler is what we call internally as a product owner. He is the product owner for CitizenCon. So everything that you see here at this event this year is touched in one way, shape, or form by Tyler Wicken. So please give a round of applause for Tyler Wicken. And because Tyler Wicken can't do anything by himself, Leah is the one who does most of the hard work. So Leah, who will never be on camera and who hates to be embarrassed, please give a round of applause for Leah, please. This one just says, learn to stretch. This one says, don't let the intrusive thoughts out. I almost lost it with that rabbit weasel thing yesterday. This one says, hi, Dad. Hi, Dad. And this one says, don't run, crossed out, don't roll on the stage, dummy. So that's enough for me. Guys, our next presentation is our annual ships presentation, this year titled Captains of Industry, being presented to you by two people who almost certainly need no introduction, but I'm going to do it anyway. Ben Curtis was born in Manchester. No, I'm just. Vehicle art director Ben Curtis and. Gosh. Itt is vagyok, sziasztok. Hello. Oh, I was going to do something really embarrassing. All right. John Crew, you're saved. Come on out, John Crew. Közödik a következő műsor. Egyébként gyorsan még, aki nem látta a tegnapit, jöjjön fel a Discordra, nézze meg a gyors híreket. Ott le van írva minden, Ever ma is írja őket, és nagyon, nagyon jól csinálja ezt. Igen. Love you too. Excited to be here. In case you don't know me and you weren't listening to Jared there, which I do quite a lot, my name's John Crew, I'm the vehicle director.
My name's Ben Curtis. I'm the Vehicle Art Director. A hajótervező és hajókészítő csapatoknak a vezetőit látjuk. And the clicker is not working. Oh, so if you've got technical difficulties, you have to do a dance, John. Nem működik a kapcsolójuk. There we go. There we go. Good. Right. Na ott a Pioneer. Today Igen. we're going to be talking about the vehicles to build your universe. And for those of you that watched the previous presentation, which is awesome about base building and crafting, you should be familiar with the construction grav cart. And you've seen how this works. You might be wondering, well, if I've got this, why do I need some vehicles to do things? I know there's going to be some of you that will be perfectly prepared to push this thing. Ez ami a kis épületeket csinálja, és ez magától nem közlekedik, tehát kell hozzá jármű, amivel szállítjuk. You're going to need a ship to put it in. It can't carry supplies by itself, so you're going to need to put supplies in the ship and move them. And it has small drones. And that's the key aspect there. It has 2 small drones on board. And drones will have sizes. Okay, so yeah, basically everything you're going to be building in Star Citizen has its size class. You know, a lot of you are familiar with how we class our ships. Minden, amit építünk, azoknak lesz mérete, és most elmondjuk, hogy miért kell nekünk bázisépítő hajó. All the way up to large and extra large. And our drones kind of fall into those classes as well. A építő drónoknak valóban tényleg drónokkal fognak építeni, vagy fogunk építkezni. Ezeknek is méretük van. Tehát van medium drón, medium és kicsi dolgokat kell. És igen, a nagyhoz, a large drone can build smaller things. Ja igen, a nagyobb drón az tud kisebbeket építeni, és ráadásul még gyorsabb is lesz. És minél több drón van, annál gyorsabb az építés. Lehet, hogy a Pioneer drónokkal tud majd építeni? Lehetséges, de én úgy nézem, hogy nem szerintem a Pioneer a large és az extra large-ot tudja majd építeni, mert ahogy nézem... Nem, visszafele kompatibilisek egy Pioneer, egy small épületet is fel tudtuk húzni. Hát mindent fel tudsz nyilván. So we've had a look at the small. So what's next? What do you want to build? A medium. Na, a médiumhoz kell a kisebb. I know some of you have already seen it, but this is az Argo CSV család. Ebből ugye láttuk már régben a baloldalit. From Argo, the construction support vehicle, CSV. So this specialized chassis is developed to take on all the conditions on all our planets. It's a little rugged beast that really does just go everywhere. And if you're constructing a new settlement, there's 2 things you need. You need drones to build it, you need supplies to supply the drones to build it. Kell drón és supply ahhoz, hogy építsünk valamit. És ezért a CSV család jön. CSV FM, which stands for fabrication module. Ez az FM. So this has 2 medium drones on board. Valaki szerintem eltalálta. And we built it to lesz rajta 2 darab medium drón, tehát ezekkel már medium drónok. Akkor ezek lesznek a drónos építők. Cutlass black upwards. It's approximately, and everyone always asks me, what ship fits in what, and I lose track of it all the time. It's about the size of a Tumbril Cyclone. So if you can put a Cyclone in a vehicle, you can put one of these in it. Akkor lesz, mint egy Cyclone kb, tehát befér oda, tehát egy Cutlass Blackba is. Befér, igen. Akkor egy Zeusba is. Az jó. Obviously, 2 medium drones on board, and then it has a internal storage tank for resources. So it has a very small lesz neki saját raktára is, ahol ilyen dolgokat. 4 SCU nagyságú első de ezeket be lehet nyomni. Tehát lehet adagolni bele az újabba. What happens when you run out of resources? This is where the CSV SM for supply model comes in. Elfogy a fehérből, akkor jön a narancssárga. And this has a traditional 4 SCU cargo grid on the back. So 4 1 SCU boxes, 2 SCU boxes, 1 4 SCU box. Depending on what you buy, you can use this to bring it and move it around. So this is the perfect companion vehicle to the CSV FM. Said that. Shield generators as well. Megfelelő a társa az FM-nek, az SM, mert az oda viszi a cuccokat, tehát ez folyamatosan hordja az FM-nek, a fabrication modulnak az alapanyagokat, hogy az gyártson. Play SCS, vagy Play SC per CSV
oldalra is érhető. Hát a Démárral lesz egy újabb jármű, amivel lehet csapatni. So now, let's take a little closer look at the vehicle, and Ben's going to go through it. Okay, so what we're seeing here is the in-game version of the CSV. It's complete with its 4 SEU of cargo up on the rear. Magyarországról az SM az 50 dollár. Warbondban 57. It's got those kind of like really kind of hard industrial looks, and I think it helps it kind of feel at home on any build site. All of its components are easily accessible. And I think the exterior is like real dominating factories, those kind of large all-terrain wheels, and then that's kind of backed up by just simple, smooth. Oké, hogy Argo, de elég szép a kivitelezés, a részletes. Az FM-et nem találom viszont. And I think that's one of the keys to this sorry, is it's simple, it's purposeful, it's functional, and I think that just kind of just helps it to kind of feel part of that Argo family. But what if you want to go bigger? Na, akarunk nagyobbat? Bigger. Igen, Galaxy. Most jön a Galaxy, igen. Okay. És nem a Galaxy jön. Ez nem az? Ez egy mixer. Ez a Lancer lesz? Hát oda van írva a Star Lancer. Tényleg, bocsánat. Tényleg. Jó, senki sem ez egy új hajó. Yeah, the Star Lancer is basically a whole new family of vehicles, from MISC, and these are covering a range of different roles. Today, we're going to be talking about the first 3, which are the build, which kind of makes sense, and that basically is for all your large structural construction needs. We have the TAC, which is going to be for people that want a little bit more defensive or offensive excursions in our universe. And then we have the MAX, which is a dedicated hauler, but it can still pack a bit of a punch. Akkor 3 verziója lesz a tech-nak, ami egy ilyen harcváltozat mondjuk úgy, és lesz a Max, ami egy ilyen szállítós inkább. Agresszív kinézete van. Gondolom akkor ő építi a nagyokat, és az extra nagyokat meg a Pioneer. De ne rohanjunk elő. És hol van a Galaxy? Inside that room, you have the drone control center. So you have a single station inside. Drónkezelő rendszer. Ez ő is drónokkal épít. Minden drónokkal épít. In the previous presentation. So there are 2 large drones held on each side of the room. So 4 large drones in total. And then there are 2 first stations right at the front here. And these each hold 16 SEU of capacity, which can then go and load the internal resource tank to feed the drones. 2x60? 120 SEU-nyi kapacitása lesz? Out of their little secret garages. And they go off and do what you've asked them to do. When they need to resupply, they'll come back, sit on these arms, suck up their resources that they need, carry on their day. A drónok azok jönnek és azt csinálják, amit akarnak, tehát újra töltenek, vagy akár gondolom bázis is építhetnek. Obviously, if you're going to build a million things on your base, you're going to run out. But we want you to be able to have these vehicles and have knowledge that you're not going to be doing endless cargo runs initially to build your foundation, your base. You'll be able to build your base and have storage on that eventually, but these all get you going in the short term. So, let's have a quick go over the stats. It holds 4 large construction drones. It's 83 meters long, 52 meters wide, 15 tall. So lots of rumors and chatters that people thought this was freelancer size. It is not. It is significantly larger than the Constellation and Corsair. It's almost 600 size. It's a big ship. Wow! 2 S4 guns for the pilots, 16 missiles, remote turrets, and then 120 SEU cargo capacity in the build specifically. But what if you don't want to build stuff? 2 darab 4-es fegyvere lesz. Nem hiszem, hogy ez nagyon harci hajó lesz, tehát hogy ez nem az a tak lesz. Mondjuk annak 2 első tornya az izgalmas. So I think the first thing you're going to notice is the kind of the dual man size 5 turrets. Now these give much better kind of broadside coverage from any of the other variants. And then on top, we also have like a dedicated hangar that has been specifically designed to fit a Mirai Fury inside.
De ez úgy tűnik, hogy nem méretarányos, tehát nem ilyen alapméret, hanem ez Mirály Fury-ra méretezett hangár. We'll see. And I think John's going to run you through the interior now. So yeah, let's have a look over the tack from outside to in. So this is the tack in its default paint, so sort of military drab grey. Then internally, obviously Ben talked about the size 5 turrets. Then we have some drop seats behind, and these are on a deployable ramp, so you can do some ground assault. They will drop out, down. Lesznek benne gyalogosok számára, vagy gyalogos katonák számára készült helyek. Lesz egy orvosi, 2 vagy 3 orvosi ágyal, tehát egy ilyen orvosi. Upstairs, obviously there's the Fury hangar. Behind that is engineering. Fent lesz a Fury hangárja, hátul az a mérnök vagy engineering rész, és elől meg a lakrész. Hát ez igen, ezen bázisépítő lesz, ez egy konkrét katonai szállító dropship hajó. Okay, so yeah, to sum up, I think the tack's obviously going to bring a lot more firepower from the other variants. Its shield's been boosted up to two size 3 shield generators. It's got the med bay with the tier 3 med kap 2 darab S5-ös emberi tornyot, ami ott elől meg hátul van, tehát ott belül hátul. Úgy látom, hogy Hammerheaddel harcol meg éppen egy Corzerrel. Na nézzünk is egy videót. Videó. Biliárdasztallal is. Az biliárdasztal volt? Nem tudom. Igen. Vannak barátai, vagy lehet, hogy csak voltak barátai. Ez leszként készült ez a kép. Igen, hogy Kubrick írta, egy miszk para. Hát egy kisebb. Para kisebb verziója. Igen. Igen, megint csak Levski. És igen, ott a biliárdasztal Beniago. Ilyen rég volt már ilyen hajó promo videó. Igen. Hát normálisabb. A normálisabb, igen. Pontosan, az Franco. Szimpatikus, tetszik, amit látok. Hopefully agree that was a pretty great kind of trailer for the Starlancer Max, and as you can kind of see, we're just putting the finishing touches on that now. So yeah, we're just getting it all done, all ready for its launch at IAE. Igen, most is elmondták itt is, hogy IAM elérhető lesz. I think the Starlancer kind of really Misk's kind of ability to create beautiful ships. Szerintem volt egy design that really helps to kind of convey its underlying structure and its underlying strength. I think when the engineers were trying to kind of put this together, they were thinking about what's useful, what's great, and one of the things that we thought about was this deployable cargo grid that just brings the cargo down to the ground, makes it much easier for loading and unloading. Na, they lesz a karaktere, mint a Corny szériának itt a hasán szépen lejön. Egy nagy hibája van ennek. Sed nem szereti a Misk gyártóhajóit. Igen, egy Argónak jobban örülni. For a bit more protection, you've got 8 size 3 missiles up front and then a further 8 on top. And these are backed up by a set of size 4 remote turrets, both front and rear, that give good topside coverage.
And then finally, when we get to the front, you'll see we have a further set of size for gimbal weapons. And again, these október 20-ától, hát az ma van, majd megvásárolni, november 22-ig. Ja nem, és it became flyable, november 22. I think the engineers or MISC have done an exceptional job in creating a vehicle that kind of fully encapsulates the functionality needed, while still Lehet, ensuring that the crew's kind of well-being and livelihood is protected. It's all in a package that kind of really dominates the sky, and I think it really shows off MISC's ability to deliver kind of quite beautiful ships. Right, so don't worry, this is not an Origin 404 moment happening here. So let's have a look inside the Starlancer Max now. Na, és most megnézzük a Max-et, ami a szállító verzió. So, love it or hate it, we love it. The MISC traditional letterbox view is back. At the front of the ship you have the pilot, co-pilot seat with two support stations at the rear. These are the ones that control the remote turrets by default. Igen, ez is a belseje. Ugyanúgy behind that we have the escape pod room. És ez két operátorülés a túreteknek. Igen, ezután a mentőkabin. Behind that we have the traversal. It's sort of a traversal room. It has a lift, goes between the two floors of this ship and goes to the exterior of the ship. Itt jön ezután jön a lift a két szint között, és úgy látom, hogy van egy létre is, mert hát ilyen miszkajó is tönkre mehet. Ezután jön a pihenő. And then we move into the 4 individual crew rooms, each with double beds, so very luxurious for a spaceship. Igen, és minden csapattagnak külön szobája lesz, külön WC-vel, fürdővel. These are just internal to go between the two decks of the ship. Igen, és ott Then at the rear we have the main engineering. So there are some components dotted around throughout the rest of the ship, but the bulk of your components and the engineering terminal are here at the rear of the ship. Engineering része a végén. So that's upstairs. Alsó részt is megnézzük? Nem, az a felső. Ez volt az alsó rész, vagy ez a felső? Hát az a felső, nem? Szerintem is a felső volt, csak most azt mondta, hogy upstairs. The main vehicle entrance and cargo entrance for the rear section. A rakétgés vagy but it's also a hangár. cargo hold. Can fit vehicles up to a Ursa rover in size in here. Ursáig fér bele. And then on the Max we have, as you saw in the trailer, the two. It's sort of one cargo lift that drops down, but it retains a walkway throughout the center of the ship. Ez, amit a trailerben is láttuk, ezek a kargóliftek, amik úgy lementek, tehát a közepe ott marad, az a folyosó az ott marad, de a két szélre lemegy és lehet rá kargót pakolni. Then we have the downstairs of the traversal room, which also features the airlock onto the ship. Van egy and then lastly we have the armory at the front of the ship. So if you're coming on board, fegyverszoba. Igazából a Salvager hajó, azt nem biztos, hogy most jön, vagy most mutatják meg. Igen. De lehet, hogy majd most jön. Hát lehet, nem biztos. Nem biztos, semmi sem biztos. Ez volt a Csak az Endeavor. So we'll quickly recap the stats. 224 SU of cargo. 128 on that ventral drop platform, 96 in the rear cargo area. It has 6 extra VTOL thrusters for all that extra mass that it's hauling. And it is available to pre-order now and will be flyable this IE play.se Starlancer Max. And if you pre-order now before IE, you will get this exclusive sapphire paint, which is in the CitizenCon colors and looks super cool in my opinion. Igen, és most megveszed, akkor megkapod ezt a super cool kék, nem tudom milyen festést. Most már fönt vannak az árak, nem is annyira drága. Hogy nézem? Magyarországról $285. Na és akkor most jön a Pioneer. Na, Brakerton nem tudom, hogy itt vagy, de ha igen, akkor ezt vártad. Én azt hittem, hogy ez drágább lesz ez a hajó. Én is. Na, originál koncept. Ajaj. I talked to you all quite some time ago about this in Germany, and this is obviously the original concept for the Pioneer. Now, some time has passed, and while the core concepts of base building have remained the same at a high level, how you physically build your bases has changed slightly. So, back then, you were building everything on board the ship here. You would fly your Pioneer. Régen mindent a hajón építettünk volna. This is the area I want to build in. I'm going to build my base on board the ship, and I'm going to drop it down. As you've seen, bases are a lot more expansive now. This doesn't work anymore. So, we need to do a little bit of some reconcepting. Nem, ez már nem működik, mert nagyobbak lettek a bázisok, ezért akkor most ez ilyen lett. One of the first things we really wanted to kind of solve was the arm.
középső nyitott rész az eltűnt. About how we're going to be constructing these structures now, and kind of the arm didn't really make a lot of sense anymore. All it really did was it made the space you need to land the ship almost twice as big as what it's kind of needed. And we're not real spaceship engineers. We don't make real spaceships. But what we do try and do a lot of the time is we try and take as much reference from kind of real life manufacturing as we possibly can. And I think that's really it's really key to what I think Star Citizen is as a whole across like all the different departments. In that we're trying to make a believable universe. And if you think about the arm, and whilst I can't deny it's a cool idea. I think really from a manufacturing point of view, all it really does is it adds a lot of complication and a lot of manufacturing costs onto what is already a very advanced, very large, very costly ship to make. So that was kind of like one of the kind of real first things we wanted to do. The second thing we wanted to look at was kind of have a little bit of a shift around of kind of like the egress points on the ship. The cargo position has moved, so we needed to kind of update that. We wanted to make sure that the landing pad made sense and had space to kind of come into the ship. Tehát kapott egy landing padot, és az egészet próbálták kicsit valós alapokra helyezni, bár nem tudom, hogy drónépítést mennyire lehet. Hát igen. On top of that, we had a few other goals. Szerintem csúnya lett, nagyon széles. Eleve széles volt, nagyon tetszik. Tehát gondolom ez nagy drónokat, meg sok anyagot tud cipelni, azért ilyen kis dogi. Ez az extra large lesz, extra large építő. Meg hát ugye a fedélzeten vannak gyártóhely, finomító, orvosi létesítmény. Gyakorlatilag így is ugye igen, egy mozgó bázis lesz. Ez egy önellátó bázis. The crafting area, the ability to refine igen, de a közönség nagyon csendben. Yeah. So, let's have a quick look over the updated interior of the Pioneer. So, at the back of the ship, we have the classic bridge, looks out over the expanse of the ship. And then, top and bottom of that, in this image, we have the escape pod rooms. And then, leading off those is the access to the manned turrets that remain. Then going downstairs, we have the cargo area at the top. Doesn't look like a lot. That's 1,000 SCU of cargo now in that space. 1000 SCU. 1000 SCU-nyi kargó az. Szép mennyiség. Next to that is the fabrication control room. This is where you'll be controlling fabricating larger vehicles and ships, as well as smaller fabrication machines next door for. You don't want to use this to build a small FPS weapon. It's a bit overkill. So we have that on board as well. In the center of the ship, we have a small fabrication hangar with roof and ramp egress. So if you're building a small ship on board, so things like a Nomad, you can build on board here. You'll be able to fly out the roof of the fabrication hangar. And then we have the existing small landing pad that transitions from outside the ship to inside the ship. So cargo you can load via new entrance that Ben's going to talk about in a second, but you can still retain the ability to land a ship on top of this ship, move it inside your ship, all those things. Engineering at the rear, this is now capital components all the way around. It was a weird mix of size 3s before, it's now just all capital everything. Then we have a medical area between the hangar and engineering, and then at the front we have 4 extra large drones in the drone room. És akkor 4 extra nagy drónt kapott. És a medbe is itt van. Azt gondolom a felső, az a fehér. Okay, yeah, so we're going to have a little look at kind of like the concept and where it's at on the interior. We start out on the interior bridge. It's very spacious, or command deck bridge, whatever you want to call it. It gives kind of really nice views out over the front of the ship. And right up front, you've got all the consoles required that you need to kind of control the ship, as well as the kind of additional remote turret access consoles. And then at the rear, we have the main kind of navigation components and some small engineering consoles. And kind of flanking either side, we've got these 2 corridors, and they lead out to the manned turrets that kind of sit above the bridge. And they also have all the escape pods needed for all the bridge crew.
I say, we want this to kind of be a home away from home, so we have a very large, comfortable habitation area. Each of the crew members, they get their own individual crew pod. And one of the nice things about this is these actually open up, and they allow kind of each crew member to kind of decide like, how much privacy they actually want. Hát doboza lesz. Hát nem trúpod. This is the crafting area, we've got all kind of crafting machines. Most nagy közösségi tér van, mert hogy messzire kell utazni vele általában. And as John says, this holds up to minek hívják ezt a japánok? Kapszula hotel. Kapszula hotel, igen. To make it a little bit easier, it's got its own dedicated cargo lift at the back. That again, just kind of Gerzson simán ezt egyedül el lehet vezetni majd. Hát vezetni, igen. Az operációhoz meg kell azért több ember, hogy működjön. Főleg a bázist akarsz szépíteni, de jó pofa. Igen, ez a raktér volt minden. Now these will be 4 extra large drones, so they'll be able to craft our largest structures in game. Vannak az extra drónok, egyelőre még ilyen téglek. Drónok kicsit szögletesek. Túl áramvonalasak. A drónokat most még a Minecraftból vették kölcsön. Igen. Jó, hogy az embereket nem. Nagyon letisztult hajó lesz amúgy. So you can see here you've got blast shields down that kind of protects the crew in this area from what's going on inside. Ez ugyanúgy a hangárdárja lesz a blast shield, úgyhogy mögötte folyik a gyártás. A hangár, tehát ott van mögött egy hangár, most be is tekintetünk a hangárra. And as we see, there's a ramp that leads out, so you can drive any ground vehicle straight out the front, between all the landing gear, and you get this really nice kind of like sense of scale as you're driving underneath out the front of the ship. And we've also got the top exit for any flight vehicles. And then finally, we have the landing pad, and this just allows us for any ships that land up on deck, we can just bring them down into the belly of the ship. Van egy külön garázs, meg egy hangárrész. Ezt is kidolgozták. So, that's the Pioneer. It's had quite the glow up over the years. Holds 4 extra large drones. And if you're interested in finding out what extra large drones can build, I highly recommend sticking around for the next presentation. It's about 20% bigger. I know the joke's wheels make ships bigger, but to fit all that in, it needed it. It can craft small ships and vehicles. And one thing we didn't show in that video is the landing gear actually have integrated ground resource extractors in. So when you find your plot, you land your ship and you can start extracting the resources from it. Leszálló talpakban beépített ilyen nyersanyag kitermelő egységek vannak. Capital components all round, and now it has 1000 SU cargo capacity. Now the bad news, when base building comes out, this will not be there day one of it. But nem lesz egyből elérhető, hogyha megkül a bázisépítés. So it is in production very soon. Szóval igen, ez még nagyon odébb van. Pixel Bandita, nem hiszem, hogy lesz vulkán drónokkal. Az jaj alatt sajnos. Hát majd lesz. Hát megvehető. To finish up, we'll do the classic one last thing. CitizenCon is usually about looking forwards, but we'll do some housekeeping and look at the now a bit before. Igen. So, sorry, this is Ben. Yeah, so you remember last year we teased these 10 vehicle silhouettes. Na nézzük, hogy ebből mennyire derül, these vehicles we were planning on working on this year, and we've not quite delivered all of them yet this year. But we did come quite close. So far we've delivered 6. We've delivered the Pulse, the X1. A mediavek alatt az micsoda? Ez egy nagyon jó kérdés, nem tudjuk még. Melyik alatt? Ja. A mediavek alatt. Intrepid. Intrepid. All but one of these will be released before the end of the year. So the Legionnaire is the one that's going to miss out. And that's because we want to align it with hacking gameplay. Legionnaire-en kívül mindegyik meg fog jelenni év végéig. Most azt nem tudom, hogy nem játékon, vagy játékon, de lehet, hogy játékon belül. És a Legionnaire miért nem? Mert a hacking gameplay még nincs kész, még nincsen sehol. Where I am today standing on stage and the end of the year. But let's start with some things that you're going to see at IEE. Na nézzük. Self-status. Lesz benne medbé. Ez micsoda? Hát... Nem tudom, ez egy... Mentőhajó lesz? A self-status alapján úgy tűnt, mint egy terrapin.
Szerintem ez egy mentőhajó lesz. Ha, igen, mondjuk villog meg. Vagy ilyen orvosi. Villog meg, küttyög meg, hümmög. Ez viszont Crusader, akkor az Intrepiden lesz medic. Hát nem biztos, hogy medic, hanem medic hajó lesz. Medbay lesz, de szerintem ez medic hajó, már csak a festés alapján is. Azt tippelném a vörös-fehér. Na jó, most már mutassanak egy normális képet is róla. Igen. Sosem fogjuk megtudni, hogy ez mi. Crusader valóban. Szóval. Egy Zeus nagyságú. Most az Intrepid, mert hát mondták csak, hogy mire jó. Na. De hát ez meg a Polaris. Igen. Speedről akkor nem látunk túl sok mindent, de ezek ilyen várhatóak, tehát amiket most látunk, ez csak ilyen teaser, hogy bevonzanak minket oda. Hát nem tudom, ráérek. November 20-án. Vagy 22. Kap olyan mapet a Polaris is. Igen. Ezt a gömb térképet. Ez ugye a Polaris, amire azt mondták, hogy a mostani Expon lesz, vagy kerül be a játékba, és repülhető lesz. Hát, ahogy látom, jó állapotban van. Hát igen, jól lesz ki. Hát most már jó állapotban kell lennie. Igen. De akkor a Poli az már nagyon régóta konfirmad egyébként. Igen, ez már melyik volt? Az Invictuson konfirmálták, hogy most igen, jön. hogy most jön, ja. Mármint, hogy IAN novemberben. Jó. A kis messzhol. Mekkora is a Polaris shed? Azt tudod, 165 méter, azt hiszem. Jó nagy lesz. A hangár. Hol itt a hangárunk? Szupi. Úgy is belefér egy kis argó, de jó. Több kis argó is. Úgy láttam, hogy lesz, tehát hogy lesz valamilyen pajzsa a hangárnak, az az energiapajzs. Hát látszik, hogy jó nagy a belseje azért. Igen. Hát igen, ez egy kapitálhajó lesz már. Bár a work azt hiszem között, hogy ez csak large. Nem, hát ez már kapitási. Igen. Ó, ilyen kis atomerő, vagy atom... Mi ez? Nukleáris erőműszerű? Hát erőmű, ja. Igen. Reaktor, nevezzük akárhogy is. Eléggé. Nagyon baba. V6-os turbódízel. Igen, übörög. Az VT vagy VT. Ez még mindig a Polaris? Még mindig benne vagyunk? Hát nagy. Igen, ez a raktere. És megyünk előre, ha minden igaz, megint a Torpedo Bay felé. Szerintem ez már talán, ez már az is. Igen, ugye ennek a hajónak a torpedó a fő fegyverzet igazából. Igen. Mert ugye a játékban nem annyira működnek a torpedók, de nem baj. No, majd fognak. Rendben rakják. Az alsó torony. Alsó tornyon megyünk ki. És hát igen, ugye az Expon megtekinthető volt tavaly is. Igen, de bár akkor az interior, tehát a belső rész még nem, de szerintem akkor idén már a belső részt. Hát meg a külseje is. Hát az... külseje is azt mondták, hogy az nem teljes, tehát nem a jó. Részletesebb az látszik, nekem most így jobban tetszik, mint a tavaly ki volt állítva az alapján. Igen. So, on top of those ships we've talked about, we also worked on a number of other ships this year. So we're just going to quickly go through them before we get on to what we're doing next. So we delivered the Sulen, the Storm, mik jöttek idén. the Cutter, Rambler,
the F7A and F7C Mark IIs. So I always get tongue twisted with these. And the F7A Mark I's. Hornet. They also did the Santok EI, the Sabre Firebird, the Peregrine, and then most recently the Argo Atlas. So, like last year, hogy milyen a következő egy évben? Na, lássuk. Can't just leave without lehet készíteni azért screenshotot. Let's have a quick look at just some, emphasis on some, of the vehicles that we're working on. Nem az összes, csak néhány a következők közül. Miért csinálnak ilyeneket? Jó, hát ezt láttuk. Jó, igen, ezt láttuk. PSV. Ezt nem láttuk. Ezt nem láttuk. Egy újabb jármű. Mérges Ursa, az egy mérges Ursa volt, ez egy Atlas platformos valami. Igen. Ez egy másik valami, ez a Hornet. Igen, ez egy Hornet verzió lesz. Még egy Hornet verzió. Ez megint egy Hornet. Ez a Tracker. Igen, akkor gondolom a Ghost volt az előző, ez a Tracker. Ez egy valami. Ez mi? Valami. Még egy valami. Ez a Mirai. Ez a Mirai Defender. A Mirainak az új izéje. Ez egy Misk valami lesz szerintem. Az elejéből talán. Igen, ez egy bányász. Ez egy eresi valami. Az MR. Talán, de nem biztos. Ez egy Drake lesz. Ez a... nem tudom. Jó, én feladom. Tehát... Ez egy Misk, ez is. Amit most mondtak is jelzik. Szerintem. Ez a Perseus. Jön a Perseus? És akkor itt a Pioneer. A Pioneer, vagy... Nem. Azt szerintem nem a Pioneer volt, hanem a... Vagy nem. Vagy ez lehet? Előbb a Drake valamit mutatták szerintem, a Caterpillarnak a dagadabb verzióját. Az Iron Cladet. De nem biztos. De most ebben a videóban benne volt a Starlancer is, meg ezek. Szerintem igen. Persze, ezeket utólag majd ki kell elemeznünk. Especially for all the hard work on these recent ships. De remélem a legelső Predator lehet, hogy a Galaxy is benne volt egyébként, lehet, hogy az egyik Misk az Galaxy volt. Nem? Hát a Galaxy az ne legyen Misk, mert az eresi. Ja, bocsánat, eresi, igen. Jó. Igen, de lehet egyébként. Ha lehetett a Kraken is. Ironcladra tippelünk, nem a Krakenre. Awesome, you guys. I swear some of those silhouettes looked a little familiar. Let's give it one more time for the vehicle team. Let's hear it for the vehicle team, everybody. Itt már a vége van, akkor mindennek? De is. Igen, szia Beniago. Ja. Na, szerintem ezt majd kielemezzük külön, nem? Hogy mit láttunk. Van egy-két kérdés, nagyon dobok egy Érdekel, hogy mit látunk, ott volt a Perseus. Hát nem csak a Perseus mutatták. Egy év a Perseus. Nem, ez csak egy Gladius. Így van. Hiperventilálok. De ne ventilálj. Vagy a ventilátor. Na, dobok egy AFK-t. Halkíts le a streamet. Lehalkítottam már. Na, Seth, hogy érzed magad? Kell a Perseus. Nekem is kell. Hát Pixel Bandit, sajnáljuk, hát akkor ezek szerint a Misk Fortune, amiről persze nem tudunk semmit, mert nem hivatalos, de akkor ezek szerint az most még nem. Ja. Mert szerintem, hogyha most nem mutatták meg, akkor nem fogják. Akkor marad IAN. A Predator a Polarisnak már teljesen, tehát már késznek kell lennie. Azt már valószínűleg nem azért nem adják ki most, mert nincs kész, hanem azért, mert hogy IAR-re tervezik. De várj, lehet, hogy Predator nem is hallgatja a streamünket, tehát hogy... De láttam már itt. Megreagált ránk. Hallgat? I would say the star ship are very in detail, so each one of them are very hard to make actually. But my personal favorite should be the F8. You can see the F8 has a very beautiful panel lines. It's very beautiful in details, and it has a brutal white system. That's crazy. And also,
And also, I want to make Ez sure nagyon jó that hír. everyone knows that our prototypes come into our final products come into two versions: assembly version and the finished version. So for assembly version, we have injection pieces, so you can cut it yourself and build it yourself, paint yourself, and it's glue-free, it's snap-fit, it's easy for everyone to build in 3 hours. And the finished version, we have it printed for you, we have it assembled for you, and we have some extra layers, painting, welding effects, and some extra decals. Redaktor, mi az, hogy lassú a chat a Amazing. And so we're actually going to show these really quick, and as we show these details over, we're going Lassan to reagálunk rá szerintem arra, mert hogy ő ott van egy késleltetés. detail on this. Thank you again, Planet Ring. We're really happy to have you guys here. Let's throw it over to Sam. Milyen szép modellek vannak ott megint. Igen. We'll see you guys at the Egy community pillanat is jövök. Hi guys, I'm back at the community booths and I'm over here with Ultima. Could you give us a brief intro for the guys watching at home to what you guys do? Absolutely. I'm Sigelian from Ultima Energy. We're the leading provider of fuel products and services here in Hát the srácok, ugye tegnap is azt mondtuk, hogy ország a legtöbb hajó az nem a CitizenCon-on fog megjelenni, hanem egy hónap múlva az IAM. Tudom, nehéz ezt az egy hónapot még kibírni, de... Jared talked a little bit about you guys earlier today. So how have you found the convention so far? What's been your favorite bit? Oh man, it's been amazing. Squadron 42 looked so good. I mean, I'm an Idris owner myself, so I'm super hyped to seeing Squadron 42 in 2026. Just the love from the community has been amazing. It's been so much fun here. Thank you so much for being here. And if you guys És most jól értem, hogy csak a Maxet meg a takkot lehet megvenni a freelancerből. Igen. A harmadik a bázisépítés verzió, azt még nem mutatták. Igen, a PLD-t azt nem. Szerintem az egyik ilyen kontúros hajó az lehetett. Avantgarde, would you mind introducing yourselves and what you guys do? Yeah, absolutely. We are a PMC organization. We do PvP both in the sky and on the ground. We also a trading division where we trade rare guns, rare armors and everything. És sokkal drágábbra Our goal is to have at least 100 members, but because we value people below quantity. We want to és ti mit gondoltok a Starlancer Maxnak van több értelme, hogy a Starlancer Technek? Maybe we never see the fruits, but I want to create a legacy. People need to have fun, maybe win sometimes also, but hát szerintem attól függ, mit akarsz csinálni. A szállítás érdekel, akkor mindenképpen a Max. Thank you so much. Right, let's move on over to the other side, where I am joined by my partner in crime, Dan. I don't know which camera I'm looking at. It's that one. That one? 2? 1? Hi. Hi, guys. We're back here at the community section with my friends at Imperium. They have, again, we saw a moment ago. Look at that awesome ship model they have here. It's even better than the one they had in LA last year. Guys, quick elevator pitch. What do you guys here at for Imperium have here at CitizenCon this year? Well, at CitizenCon this year, we brought another one of our 1 to 500 scale Bengals. This one is actually in Imperium colors. It's the ISS Sovereign, which was picked as the name for our flagship by our members. And then also over here we have 1 to 2,500 scale Bengal Krugeri Battle Group that was made by one of our members that we're going to be donating to Cloud Imperium and to Chris Roberts. That is amazing. You guys have made some awesome stuff here. We're really happy to have you. As always, Imperium creates some awesome showcase stuff here at CitizenCon. We're going to move on. Thank you guys at Imperium so much, and we're going to move right along. Thanks, guys. Next up, we have Black Star Initiative. If you guys are interested in a private military force with weekly events, Black Star is the place to check out. Guys, again, quick elevator pitch. What is Black Star all about, and what do you guys have here at igen, tudjuk, hogy CitizenCon az EUCL az elég bassza a csőrödet, de hát ez van. De hát nagyon nem egy kategória a két hajó, a Starlancer meg a... mi az? Zeus. Hát persze, hát méretben is nagyobb a Starlancer. Azt szerintem large ship lesz. Sőt, gondolom biztos. Coasters and patches. So if you ever need anyone to do protection for your bases that are coming soon, look to us. No one's better. Yes, and if you want to get good at PvP, we have daily trainings that we can provide to you. We have a lot of stuff to do. We have a civilian division if you're not that much into combat, but even they get trained, combat ready, so you know how to defend yourself. Awesome. Thank you guys at Black Star. We are always happy to have you. Gyerekek, amúgy én azt mondom, hogy ezt a craftingos részt meg fogom majd megint nézni. Itt nagyon izgalmas dolgok voltak. Tessék?
Pixel kocsit már meg is vetted, vagy ez már benne is van a játékban, CV? No one knows that better than HubNet. HubNet is an awesome news roleplay group, but I think you guys can say it better. Tell us all about HubNet. Hát a látszik megvette. So HubNet is our attempt at making content for the citizens in the verse in 2954. Hát az építős dolgokat meg kell majd. És vajon azt, amivel építeni tudunk, azt a kárt, minek hívták, milyen kárt? Valaki segítsen. Az... Ez a blame kárt vagy micsoda? Milyen blame kárt? Szerintem tudod micsoda? Az, amit annó meg lehetett venni, csak akkor még ilyen békön vagy nem tudom mi a szar volt. Nem? Na de azt vajon hol lehet venni? Azt kint lehet majd venni, vagy játékon belül? Hát annó azt mondták, hogy ugye ingyen pénzből is meg lehet majd venni. De mondjuk én csak tippelek, mert most nem beszéltek külön a békönről, szóval szerintem az a békön az átalakult ezzel a valószínű, mert tehát amit ott mondtak, hogy hát ugye elmondták, hogy ezzel lehet lefoglalni a területet. Igen. És a békön az ez volt régen a terület lefoglalás. Guys, everything in this community booth, all of the developers that have worked so hard to make CitizenCon happen, you guys are amazing. So hope you have an amazing rest of your CitizenCon. From Dan and Sam here on the show floor, thank you guys, and it's back to you, Jared, on the stage. Goodbye. Goodbye. Na megyünk vissza Jaredhez. Pixel Bandita meg is vette az építős kiskocsit. Olyan az utolsó panel, ahol az 1.0-ról lesz szó, hogy jutunk el oda. Minden igaz, úgyhogy vissza is tolom a hangot a streamre. And before we get this started, we're doing a lot of things here. I want to do some personal thanks to myself. Okay? So, first, I want to thank all the developers who took their time to build their presentations and showcase for you their amazing work that they've been doing over the last year for Star Citizen and Squadron 42. So please, a round of applause for the developers. It is not easy to stand on this stage in front of 4,000 people, in front of tens of thousands of people at home, and the hundreds of thousands who will clip this and replay it and cut it into other content videos for years and years to come. So thank you so much. I want to do a couple individual call-outs, though, because it's important to me, and I'm on stage right now, and you're a captive audience. I want to call out Nick Pierce. Nick Pierce from the Characters and Creatures presentation. 10 days ago, we lost our main presenter. He didn't die or anything, he just couldn't make the trip. Ez csak a sima szállítós, csak ilyen szürke skinnel. To prepare that amazing armor specialization presentation that you saw. So Nick, you're a champion. Thank you so much stepping at the last minute. Azt mondja, hogy 10 nappal a prezentáció előtt kiesett a fő ember itt, aki ezt összehozta volna. Benoit and Ian took the reins and delivered multiple presentations this year. You may only see them talking in this presentation or this presentation. You're going to see Ian in this one here, like this. But their work behind the scenes, getting all of these presentations up to the standard that they're required, was amazing this year. So Benoit and Ian, you don't have to clap for this one. This is just for me. Thank you so much, Benoit and Ian. Az Apollónak kellene alapvetni. All right, you can clap. That's fine. You might have noticed we went on ISC hiatus a couple weeks ago. We went on the hiatus a little earlier than normal because we took the ISC gameplay capture team and we dedicated them to the work of CitizenCon for the last almost 6 weeks. Every year at CitizenCon, the devs spend their time creating their footage for you, their showcases for you, and many of them still did. But the amount of work it takes them away from the work of actually creating the game. So our ISC gameplay capture team really stepped up this year for the first time in CitizenCon history and helped folks create the videos. Those amazing looks at Nyx, those amazing looks at Castra, the amazing looks at the sandworm and stuff. So I want to call out Will, Dave, Toby, Alex, and our newest member, Thomas. Hi, Thomas. Thank you so much, guys. They had never participated in CitizenCon before. Sárga cipőben. They were a little surprised at first with the sheer amount of work that goes into doing this. Mindenkinek, aki követi a műsort, mindenkinek, aki videóban továbbosztja, mindenkinek, aki ebben valamilyen formában részt vesz. And then our last two groups of people I want to present, I want to share. Are they back there? Wave if you're back there. You guys ready? I can't see anything. All right, I hope I'm vamping a little bit until Rich Tyra gets into place.
I could hide it from you, but I'm not. So the last groups of people I want to thank. Well, let me tell you a story real quick. When I'm back there, and folks are coming up to me, and they're thanking me for this, and thanking me for doing ISC, for doing SEL, for putting this together on the stage today, I'm struck by two things every time I'm thanked. One is that I can't do any of this without you. There is no game project in the world that does a weekly behind-the-scenes docuseries each and every week, and then turns around and does a live talk show the next day after it. And that's only made possible because you guys keep tuning in, you guys keep watching, you guys keep supporting, you guys keep making relatively positive comments about me. I don't think I'm ever going to shave my face again. Azt mondja, hogy nekünk köszönhető, hogy ez az egész létezik, meg hogy ugye minden héten van egy ilyen kis behind the scenes show, gyakorlatilag az most az ISC, és hogy többnyire pozitív visszajelzések érkeznek. Többnyire. Who makes it possible for me to do everything that I've done here. I've been here for 10 years. I've produced 7 CitizenCons, I've produced 3 Gamescoms, a PAX or 2, and a couple digital stuff, and of course ISC and SEL every single week. And really, after your support, the only reason I get to do this week in and week out and have these big moments like this is because of the same guy who makes it possible for all of us to do our jobs. So I'd like to thank, where's the camera? There you go. I'd like to thank Chris Roberts. Chris, thank you. Chris Roberts is kap azért egy köszönetet. Igen, őt is megköszönöm. Thank you for not thinking Sandy was crazy when she hired me. Thank you for saying yes to so many things I want to do. And for not saying no or getting angry when I don't ask. So, thank you so much. Megköszönte, hogy alkalmazták, hogy megengedett egy csomó dolgot, amit megtett a műsorokban, és hogy nem volt mérges, amikor nem kérdezte meg azokat a dolgokat, amiket megtettem. Igen, azt tudni kell, hogy ő régen egy backer volt, aki ilyen videókat csinált, és annak hatására vették fel a CIG-hoz, mint ilyen community manager, vagy micsoda, nem community manager, milyen manager? Nem tudom, de hozzáteszem, nagyon jó, tehát showmester. Hát showman, igen, igazi showman. nagyon jó vállalat. Meg az ISC-t is ő viszi, igen. Nagyon lelkes. Well, I hope you had a great day yesterday, and by the way, there's a perfect run through that Rich did immediately after the show. He went back to the office, ran it through, no crashes, no nothing, it's up on YouTube. Igen, Chris is elmondja, hogy miután tegnap végigjátszották az SQ42-t, visszament a stúdióba, és ott minden probléma nélkül letolta. Nem volt crash, nem volt semmi probléma. There was a technical glitch in the setup yesterday, so anyway, watch that. And if you're doing comparisons to the old stuff, compare with that video, not from the stream. But anyway, I hope you guys liked this morning. There was the base building, the crafting, and the ships, you'll be able to do it. I mean, for me, the ability to sort of create your own place somewhere in the verse, find the perfect spot for you to make your home or harvest resources, it totally changes the dynamic of what the game will be in terms of exploration and people spreading out, and I think putting roots down in the verse. So I can't wait till we get that in there. I mean, that's one of the things that makes me incredibly excited, because I think it ő is alig várja, hogy ezek bekerüljenek a játékba, de szerintem közel sem annyira, mint mi. But that is a perfect example of Star Citizen, how it's grown over the last 12 years, because we definitely did not have that on the initial Kickstarter or the pitches that we were doing. And, you know, Star Citizen is a living game. I mean, we're constantly always adding content and features and tech. As you can see, we're constantly upgrading, you know, what we're doing on the graphics side, making it better and always improving it. And even after we would consider it a released or a shipped game, not an alpha game, we will still be doing that. So it's just it will be a living game. Igen, most elmondta azt is, amiről már beszéltünk tegnap is, hogy az 1.0-val nem áll majd meg a fejlesztés. Tehát, hogy folyamatosan, ahogy eddig is nőtt, folyamatosan nőni fog, tovább reméljük egy picit ennél gyorsabban, de nőni fog.
Right? I don't mean that as a knock at them. I just mean that in today's world, you constantly upgrade and improve things. But the big question really is, at what point would we at CIG, what point would I, what point would the rest of the team consider Star Citizen ready for everybody, not just Igen, you most guys azt out mondja, here hogy who are az a beautiful, nagy kérdés, hogy mi az a pont, amikor úgy gondolják, hogy a Star Citizen készen áll mindenki számára, hogy elérhető legyen. You know, not a great new player experience. We know all those things are things that we want to fix and improve, and we want a game that everyone can just get into at the beginning, understand it, have fun, you know, pulls you into it, and then has a huge amount of vannak depth. hibái, So tehát the question is, hogy what is lenne, is hogyha ezzel nem lenne tisztában. and that is what we call Star Citizen 1.0. It's something that we've been talking and looking and designing and thinking a lot about over the past X number of years. And now we thought, you know what we should do, because I think half our sort of initial stuff is from a long time ago that you've seen, and then occasionally we'll talk about things we're doing in, you know, inside Star Citizens or SE Lives. But we're like, okay, let's tell everyone the marker. This is what it is, Star Citizen 1.0. When we hit this, this is what we consider we're ready to go wide. You know, everybody in the world can get in, play it, whether you're hardcore or casual, have fun, play in the verse, interact. Ezek pont nullának annak kell lenni, amikor mindenki, casual, hardcore játékos, mindenki megtalálja benne azt, ami szórakoztató neki. És ezt határozzák meg, vagy határozták meg az elmúlt években, és ezt fogják most nekünk bemutatni. So fishing is not on Star Citizen 1.0's list, but I'm pretty sure, I know, but I'm pretty sure it will be not that long after 1.0. But that is the example. We're going to tell you what the marker is, and you know, to do that, Rich Tyra, who's our senior game director, is going to come out with a few of our other directors, and we'll lead you through what 1.0 will be. So, without further ado, Rich Tyra. Na, következően Rich Tyra, a senior játék igazgató. Don't crash. Yeah. ő ugye Chris Roberts jobb keze, tehát ő a második ember, aki a Squadron néven kezdett. My name is Rich Tyra, and I'm the Senior Game Director for Star Citizen and Squadron 42. Now, I've been at Cloud Imperium for many years, and I've read many Spectrum and Reddit posts. And one consistent question I always see is, what type of game is Star Citizen? And I've read many answers. It's a PvE game. It's a PvP game. What about non-combat? Azt kérdezték sokan, hogy milyen játék it's all three. A Star Citizen. Three types of players, one universe. So how do we connect those players to create a cohesive game and not just a set of features bolted together? And it comes back to that elegant, simple question. What type of game is Star Citizen? Well, today, we're going to find out. Okay, so before we get stuck into Star Citizen 1.0, I think I need to clarify a few things. Firstly, what about 4.0? Where does that fit in? Well, 4.0 is the patch that contains server meshing and pyro. And fundamentally, it's an alpha development patch, which means it's adding further tech, features, and content to our alpha version of the game. Today, though, is beyond 4.0, all the way to 1.0. And the big difference is that 1.0 is the full release of the game. És ez pedig a teljes kiadása a játéknak. Tehát ez a nagy különbség, a 4.0 csak egy alfa lesz. Well, firstly, let's look at the one. The one means we're committing to higher base performance and minimal bugs. No longer will we reference that the game is in development. This will be a fully released and polished experience. It means fully rounded gameplay loops, from new player experience to story missions and endgame content. A teljesítmény az jó lesz, az polisolva lesz az összes ilyen experience, nem lesz több vibe, ami nagyon fontos. Tehát, hogy az ilyen, és a gameplay loopok, tehát magák a szakmák, meg ezek teljesek lesznek, tehát be lesznek fejezve, mint a bányászat nagyjából. És a pont nulla az azért fontos, mert
folytatódik tovább a fejlesztés, tehát jönnek majd a további patch-ek és tartalmak. Viszont ezek már nem úgy fognak bekerülni, mint most, hogy, tehát, hogy az ilyen első verziója fejlesztéseknek, hanem ezek már ténylegesen olyan fejlesztések, tehát már kész fejlesztések lesznek. Feature or star system that we've mentioned in the past that is not in 1.0, it just means it will come later. 1.0 is more than just a number change. It's the beginning of a new phase of development of the game. Okay, so we know what the one is ez egy and the teljesen új .0, fázisa lesz a but before we fejlesztésnek, a move on, I játéknak, want to ez address 1.0. one important point. And for this, we need to go all the way back to the beginning. Here we are, Kickstarter. As a backer myself, it brings back memories. And it also reminds me we had a lot of stretch goals. And one of those goals was 100 star systems. Igen, itt elmondták, hogy 100 rendszert akarnak. 100 csillagrendszert ígértek. Igen. But, and there is a but, the star systems of old are not the star systems of today. They were based on the privateer and freelancer model. They were unexplorable planets. Egész másképp gondolták a csillagrendszereket, mint amit most. Igen, azt mondták, hogy a régi privateer meg a freelancer játékok alapján képzelték el a méretét. Tehát ott nem lehetett volna a bolygókat felfedezni, elszigetelt kis leszállóhelyek lettek volna, és automatikus landolás, mint amilyet látunk a Starfieldben. És a bolygók felszínre le se lehetett volna szállni. Once we start using the Starchitect tool you saw yesterday. So where does that leave us for 1.0? Well, we will not be launching with 100 star systems because the game we have today was not just the game that was pitched back then. It's more rich, it's more diverse. Sokkal mélyebb, sokkal részletesebb azóta. Az alapja is megváltoztak az egész rendszerben. Now I've defined what 1.0 is. Let's get into the cool stuff. Star Citizen, by its very nature, is a sandbox MMO. Today, you as a player have to find the fun. You have to figure out what you can do and how to do it. Most jelenleg úgy teljesen sandbox, nekünk kell kitalálni, mit akarunk csinálni. You have to know those professions exist. You have to know what ships support that gameplay. And you have to rely on outside resources for help. As it is now, the game is not set up to help you. Igen, egyelőre a játék úgy néz ki, nem segít abban, hogy kitalál. Tehát neked kell utána járnod, kitalálnod, segítséget kérned, hogy melyik szakmához mi kell, milyen hajó, mit kell tenned. And to do this, we're going to add a main story. Ezért lesz egy fő történet, amit hozzáadnak majd. Hogy segítsék azt, hogy eligazodjál az univerzumban, vagy hát egy új játékos eligazodjon. To help new and existing players, to help discover all the exciting features and content we have. To take them on a journey of discovery of what the game has to offer. This story will become the spine of the universe and help onboard players with understanding how to play the game and understand what's available to them. This story will also introduce each of our guilds and what professions we have to offer. Like the United Resource Workers, our core industrial guilds, which supports two of our main professions, mining and salvaging. They also support many other features and professions, like repair technician, crafter, and builder. Guilds are hugely important in Star Citizen, and as you know by now, guilds are comprised of many factions. As you work for each of these factions, you will gain guild reputation. You can then use this reputation as a currency to purchase guild-affiliated rewards, like ships, blueprints, and items. And each guild will have a unique inventory of what they növekszik a reputáció, úgy tudunk majd vásárolni tőlük különböző tárgyakat, recepteket, blueprinteket és hajókat is akár. And to talk more about guilds and our main story, I'd like to introduce David Haddock onto the stage, our very own narrative director. És egy kicsit a céhekbe is belemegyünk, meg a háttértörténetbe, vagy a fő sztoriába a
Star Citizennek. Thank you, Rich. Hello, CitizenCon. How's it going? Awesome. So yes, 1.0 is very exciting, and it's going to provide us probably our first real opportunity to finally inject a massive amount of narrative into the game. But we're looking to do that in several of ways. Now, Rich introduced the main story, so let's get into it. What exactly is that? First, it's a narrative experience. This will be a crafted story through the star systems and professions of the Star Citizen universe, taking players on an exciting adventure that will finally kick off the growing tension between Earth and Terra. A Föld és a Terra közötti ellentétről fog szólni. Ugye ez mindkettő emberi rendszer, és a központosításnak a lényege, hogy hol legyen a központ. We're bringing a lot of the techniques that we learned from that to capture and build a cast of dynamic characters, some of which may be familiar, for both this story and the PU. And the main story is also designed to be sort of like a tour bus structure where you can hop on and hop off at any time you want to. So we're not also requiring you to nem lesz kötelező, tehát itt bármikor ki lehet szállni a main storyból, meg visszaszállni, tehát ez ahogy mi akarjuk csinálni. You want to put the story on hold, so you can go explore a new facet of gameplay that you just discovered. Nem lesz ahhoz kötve az egész játék, hogy először ezt végig toljuk. You can complete it at your own pace. So that's the what. So why do you want to do this? What's the motivation to want to go on this ride? Like Rich said, for new players, it's a great way to ease into sort of the vast lore that we've been developing over 12 years. The gameplay, the locations that the game has to offer, and also give you a sense of upcoming stories that are about to come. But you've been playing Star Citizen for years. You probably know the lore better than me. So what's in it for you? Now, of course, we'll have rewards along the way as you complete missions and whatnot, but we're finally going to offer a big prize for completing the story. Ha végigvisszük, így is meg lehet szerezni majd a citizenship-et, a polgárságot, mert ugye itt tehát attól még nem leszel polgár, hogy élsz. Azt meg kell szerezni azt, hogy a rendszer polgára legyen, vagy a birodalom polgára legyen. És igen, tehát végig kell vinni ezt a kampányt, hogy megkap. A végre, hogy erről beszélnek. And as such are given benefits that civilians just don't have. Ilyen polgársággal több jogot kapsz majd elvileg. Have been debated in the community over years. 1.0, we're finally going to answer that debate. No. I won't get into the full list of benefits that we're going to offer, but can reveal that one of them will be around land ownership. Citizens will be able to purchase land anywhere in the UEE and enjoy the security that comes with it. But civilians will have a couple of restrictions as to which systems and which planets they can buy on. So that's the why. Földbirtoklásnál is a polgárok előjogokat élveznek majd. Well, 1.0 is going to include 5 star systems. This story is going to weave you through all of them. 1.0-ban 5 darab csillagrendszer lesz. First, we've got Stanton, which needs very little introduction. I'm sure you're all very intimately familiar with these 4 az első, hogy a Stanton, hát ezt szerintem senki nem kell bemutatni, ezt nagyon jól ismeri. But I'm kidding. We've also got Pyro, Land of the Lawless. Ez a Pyro system, ami már jön. A törvénytelen rendszer, vagy törvényen kívüli rendszer. A bandák uralják. If you saw Ian's location presentation yesterday, then you know that he reintroduced Nix. Ezután jön a Nix, igen, There's another unclaimed system that's currently home to the People's Alliance. Negyediket láttuk, az már a kaszra lesz, és mi lesz az ötödik? Formed during the Messer era, but now struggling with the burdens of governance, a growing outlaw presence, and a new threat on their doorstep from Vandal raids. Igen, és a vandulok is fenyegetik. Ian also made another big announcement of our 4th system, Castra. Situated along the former Perry line, this was a key strategic system to launch an attack if the Cold War between the humans and the Xi'an ever escalated. So that's 4. Én Odinra vagy Terrára tippelnék. Terra lesz szerintem. Terra? Ja, nem tudom, pont nem tudom. Szerintem is Terra. Legion, nem tudom, hogy itt vagy, de ha igen, akkor örülhetsz. Yeah. Jó lesz a Terra is. Persze, hogy jó lesz, az egy nagyon jó. Vagy utána úgyis jön meg be. We're finally doing it. Considered by many to be the new jewel of the Empire, Terra has been a shining star against the more imperialistic tendencies of Earth, even in the darkest days of the Messer regime. Now many
believe that Terra should be the new center of the UEE. I don't know how you all feel about that. Ugye sokan úgy érzik, hogy a Föld helyett át kéne venni a Terrának az irányítást. A Föld az nagyon ilyen vaskalapos rendszer, tehát az a birodalomnak a központja, de nagyon vaskalapos, az viszont a Terra viszont egy ilyen felvilágosult, modernebb rendszer. And you've been seeing in some of the other presentations this weekend. But we're adding one more level. We're also going to be adding location stories. Now these will be short, NPC-driven missions sprinkled across our landing zones and cities that will exist outside of the main story, but will help provide an additional bit of lore and character to the location that they take place. További helyhez kötött történetek is lesznek. Let's talk more about the guilds that Rich mentioned. First, a quick recap. Guilds act as a governing body for clusters of professions and factions with a reputation and progression system that will offer rewards the more you work for them. And I want to call out two things. One, I'm not going to have time to dive into all of the missions that you're going to see on this board, but just know that every mission type is either in the 1.0 roadmap or already in production. And second, we're also looking to move missions away from the Moby class whenever possible. Sure, it will always be an easy way for us to get additional game content in, but we want you talking with people. So to aid that, we're going to be adding characters to represent the factions that you'll be working for that will help sell their personality. Now, they'll still interact with you via the written word, but some will call and check in on your performance. And others, you may have to meet in person from time to time. So, let's walk through them. Személyesen találkozunk lesz, akivel Here we have the first guild that Rich showed, the United Resource Workers. Whether you're eager to earn credits, mining valuable resources from remote corners of the universe, sifting through detritus to try and salvage some valuable components, or even just acting as a technician, you'll find plenty to do with employers like Shubin Interstellar, United Wayfarers Club, and more. Next, you have one of the oldest unions in the UEE, the Interstellar Transport Guild. This will be the go-to place for everybody looking to make their fortune hauling and trading. Some of the factions that many of you already work for now, such as Ling Family Hauling, Redwind, and FTL. And we're going to be adding something special for the daredevils out there. Lesz sportfederáció, the Imperial Sports Federation. Federation. Jó hely. Marksman, lesz lövészet. Target shooting. So aside from the usual racetracks that are both legitimate and illegitimate, we're actually going to be leveraging some of our existing mechanics to build new sports and provide an outlet for all you Murray Cup enthusiasts, Cargo Olympians, and competitors to see lesznek különböző versenyek, úgy látszik, meg különböző sportok is benne. For those who dream of exploring, tudományos akadémia. Kutatások, vadászat, search and rescue, kraftolás, farm. This is a science guild that will include factions like the Imperial Cartography Center, who will task you with a variety of missions to better understand our universe, such as sending you into a nebula to do deep scans, or finally seeing what's at the bottom of that planetary canyon. We're going to have a new faction called High Point Wilderness Specialists, who will offer missions associated with the various fauna that we're starting to get into the game, from population control missions to harvesting specific resources for research. Now, I don't know if we have some people who'd like to do combat, but our combat guilds were doing something a little different. Now, previous to this, these are all of our professional guilds. De itt lesz gonosz is, meg lesz jó is. Vagy hát törvényes, meg törvénytelen. See, these two are diametrically opposed to each other. So, once you pledge allegiance to one, the other marks you as an enemy. Amint az egyikkel hűség, vagy egyiknek hűséget fogadsz, a másik az ellenségnek fog tekinteni. The Bounty Hunters Guild, and even some military contractors. Hát igen, egymással rivalizálnak ezek a you're pulling together a team of specialists to go assault a ground base, hunting down an elusive criminal, or putting together a recon run to drum up some intel, mercenary guilds got you covered. On the flip side, we have the Council. Now, this is a shadowy group comprised of representatives from various gangs, syndicates, and outlaws. Igen, a másik oldalon másfajta küldetéseket kell, nem sima
Sima fejvadászat, hanem gyújtogatás, meg kell ölni valakiket, bérgyilkosságok, ilyenek, tehát ez nem igazán lesz törvényes. És erre barátkozzon meg, aki ezt választja. So mercenary guild reps might not be the only people you have to worry about, as the syndicates are always looking for loyal soldiers who will hurt their competition and tip the scales of power in their favor. So as you can see, there's going to be a universe of exciting storytelling opportunities for you to undertake in 1.0. But one more thing, we're also going to revitalize our social behaviors to make the populations not only feel more alive and reactive and off chairs, but better reflect the tone and flavor of the areas that they're inhabiting. We want to see the people of Loreville slowly trudging through the streets, overburdened by the ruthless contracts, just as much as we want to see the tourists of Orison gleefully moving from attraction to attraction. And all of this is what's going to make Star Citizen be the experience we set out to make. A diverse universe with a rich tapestry of stories, characters, and experiences for you to live in. To talk more about how all this feeds back into player progression, I'm going to turn it back over to Rich Tyre. Nézzük, hogy fejlődnek a játékosok a játékban. Thanks, Dave. Haladnak előre. Smashed it. Thanks, Dave. Okay, so we have a main story to connect the universe. We have all the guilds and their associated professions, and we have location stories to give the world depth and life. Crucially, though, we have a new core progression in the game, guild reputation. But what about legfontosabb dolog lesz a játékban a cégekkel való vagy a gildekkel való fejlődés. So, as we've discussed before, we'll be implementing a star sim powered dynamic economy that will automatically adjust the in-game prices based on player activity. Fontos. Befolyásolják majd a játékosok tevékenységei is. But for credits to actually matter, though, we need to have an economy where credits flow out as well as in. This means transactions such as repairing, refueling, and restocking need to have value. Na, hát akkor most jön a time és money szint. Hogyan cseszed el az időt a játékban. Igen, nem akarják, hogy infláció legyen, tehát gyakorlatilag egy valódi gazdaságot akarnak. Az a lényeg, hogy legyen kiadásod, tehát a pénz is menjen ki, ne csak gyűjjön. Ez öröklés a halálkor, vagy a halál átadásakor, vagy öröklési adó, meg a javítás, meg az újratöltés is, ezek is ilyen változó árak lesznek. Bázisok után is lesznek a planetáris shieldek miatt adók. Akkor azért is fizetni kell majd. Igen, az orvosi kezelés, vagy hát a biztosításért, a hajóbiztosításért. We also need death of a space ship. Losing your ship should be significant. Right now, for example, over 90% of all claims in the verse are for ships that have not been destroyed. And this is where ship insurance, jelenleg a claimelt hajók, tehát amikor leklémelünk egy hajót, 90%-ban nem elpusztult hajót claimelünk vissza, hanem valódi mozgót. With level 1 being chassis insurance. Új biztosítás lesz. Az egyes szintű, az csak a vázát, a kettes szintű az a komponenseket és a vázt, a hármas az pedig a dekorációkat is megtartja, vagy biztosítja. Igen, valaki felvetette, lehet, hogy a Discordos chaten, hogy berendezett szépen a hajódat, és aztán bummal odavész, hát akkor ugye a level 3-as biztosítása lesz, kikerülhető lesz. Insurance, I think you want to listen to this bit because it's important. Insurance with a warranty, though, will give you back a new ship, plus any other equipment or decorations based on the tier of insurance you had. Okay, so this is the bit you need to listen to. All ships bought on the pledge store will come with a permanent warranty and their appropriate insurance. Minden. Most akkor az LTE-nek nem lesz innentől szerepe? Hát nem tudom, ez így nem fura.
This means you will always get your ships back if they're attributed Vagy to az your LT, account. ez egy 3-as szintű Other biztosítást jelent ships, on majd. the other hand, will require a transferable warranty, and these are rare. You'll be able to earn transferable warranties in-game, such as by completing the main story, as an example. Lesznek átadható, vagy ilyen átruházható biztosítások, vagy? But there will be a cooldown for transferring it between ships, so choose wisely. Garanciák. Now, what about claim timers? It's another fun topic. And getting your ship back without a claim. Well, we want claim timers to be proportional to the crafting timers. This means it's more beneficial for you to go back and get your original ship. Jobban fog járni az ember, hogyha visszamegy és az eredeti hajóját visszaszerzi. Just like a courtesy car. Ó, lesz egy olyan, hogy visszavisznek, tehát egy shuttle ship visszavisz téged a hajódhoz. Na. Automatikusan. Nagy feltéve tudja a játék, hogy hol a hajó. To most locations, and then fly it back to your original ship. Aha, a Once back in legtöbb your ship, esetben nem the lesz. shuttle will automatically return home. Nem lesz erre. És utána hazamegy magától. Autópilótával. If your ship has been legitimately lost, though, then you'll need to claim it back. And as we'll be increasing claim timers, this will mean some ships will take longer than others. Na, claim time-ok. With starter or small ships always being readily available. A kicsi és a starter hajók azonnal. Taking a long time. So it's always better to try and get your ship back if possible. Okay, so we've talked about our two core progressions, but what does that mean to you as a player? Well, firstly, it means we have a framework where we can start creating cyclical gameplay loops. But what are they? Let me show you. Okay, so right now in life, if you have a prospector, you probably enjoy mining. And the reward for mining is credits and the enjoyment of the activity. Van egy prospektorod, akkor valószínűleg szeretsz bányászni, és azért kreditet szerzel. Different reason. And this is where cyclical gameplay loops come in. De lehet, hogy másik Firstly, let's add all the manufacturers and ships in. I'll just give you a moment to take that in, because there's a lot. Actually, most ki van az összes gyártó összes hajója. Because it didn't fit on this slide. Nagyon szép. And let's zoom all the way into the prospector, a stalwart of the mining community. But let's say I really fancy acquiring a military Mark II Hornet. Let's go on a simplified journey of how I could get one. Nézzük, hogy a prospektorod van, de te Hornetet akarsz, akkor hogy tudod elérni? So I'm going to need to craft it. That means I will need the fabrication hangar blueprint. Luckily, I can earn it by doing mining missions to gain rep with the United Resource Workers, and I already have a perfect küldetéseket kell csinálni, hogy növeld a reputációdat. With blueprint in hand and some excess credits, I can now purchase a small plot of land on Stanton and build my fabrication hangar. Megvan ez, akkor vásárolhatsz Stantonon egy területet, Now I need to grab és the Mark ott II Hornet kialakíthatsz egy kis blueprint. For bázist. this, I need mercenary rep, and more importantly, a Most combat a ship. Hornet With that in mind, I will do a few more mining contracts to earn enough credits to purchase a Mustang from the dealership. Reputáció a Now I can start doing Mercenary combat Guild-en. pilot missions for the Mercenary Guild, so I can unlock the Mark II Hornet blueprint. Okay, step 2 of our simplified loop is complete. I have the Mark II blueprint, but I need the resources to craft it. So I come full circle back to my prospector, but this time ezután, I'm hogyha mining megvan for a recept, resources akkor instead. utána alapanyagok As you kellenek a can see, legyártáshoz, this és így closes the visszakerülünk a prospektorhoz. No longer am I mining just because I like it, and there's nothing wrong with Tehát that. most már nem csak azért bányászik az ember, hogy mert szereti, hanem azért, hogy valamilyen célja legyen, hogy lejártson egy másik hajót. For reputation, for resources, for blueprints, and ultimately as a stepping stone to crafting my own ships to enjoy other professions. And this is just one of many loops. This is the core of Star System 1.0. Jó, hát nem tudom, mert szerintem elég egyértelmű amúgy is, de... Igen, tök igen. jó, hogy elmondták a semmit, hát köszönjük. Igen. Jó, biztos. Nem baj az, hogyha kimondják a dolgokat konkrétan. Hát, de igen. Na nézzük, hogy miért lesz. Ja igen, az a lényeg, hogy a fejlődésnek azt akarja, hogy értelme legyen.
motivációt akarnak adni ahhoz, hogy játszunk. What about the destination? So Ez Dave az has already utazás, de nézzük, discussed mi a cél. citizenship and the main story, so let's collapse that for now. Let's talk about endgame content. Nézzük az endgame contentet, ami nagyon fontos egy ilyen játéknál. Experienced players and keeps them engaged. Basically everyone in this room. So how does that look in 1.0? Firstly, we'll have open world content, including missions, group missions, and server-wide events, like we have today, but tailored to endgame players. While the sandbox element of Star Citizen will allow for large-scale battles, we also want to provide challenging instance content that will take full advantage of not only multi-crew ships, but fleets of ships. And you can't know how we do that, right? You saw that yesterday. And as you progress through the guilds, you'll be able to accept high-level contracts from government agencies who will offer prototype and military blueprints as rewards. Magas, ilyen komolyabb szerződéseket is köthetünk kormányzati szervekkel, és ezeket ilyen sokkal jobb recepteket kapunk. Support and fighter ships. You will finally be able to become the admiral of the fleet, directing your armada from your hologlobe, which yes, is a feature included in 1.0. Ó, és az 1.0-ban működni fog a hologlób, úgy, mint ahogy Bishop admirális irányította a dolgokat. Az jó lesz. Igen, We will also be offering more specialized on-foot missions that see you enter the depths of distribution centers and municipal works in small, tight-knit squads that provide an outlet for our more FPS-focused players. On top of all this will sit a dynamic layer powered by StarSim. Lesznek dinamikus események is. Ezeket a StarSim nevű rendszer fogja csinálni. And dynamically spawn events based on their actions. For example, if it tracks large amounts of resources being moved from one home location to another, it will have a chance to spawn pirates to intercept. Tehát lehet, hogy rádobálnak kalózokat majd a játékosokra, hogyha éppen ott valamit csinálnak valahol. A StarSim nekem úgy tűnt, mintha Kvanta lenne átnevezve. Na nézzük a PvP-t, mert ezek a PvE content volt eddig. As you know, 1.0 will contain 5 star systems. 3 of these being lawful, 5 rendszer lesz, ebből 3 darab lesz törvényen belüli, vagy törvényes. 2 a Nix és a Pyro pedig törvénytelen. Let's take a look at Stanton. Lawful systems will be a mixture of high, medium and low security areas. Each of these areas will be monitored by law enforcement törvényes területeknek három zónája lesz a törvényes, a kevésbé, vagy ilyen közepes szinten, és az, ahol már nincs igazán igazságszolgáltatás. Tehát ez olyan high-sec area. Így gyorsabban meg fog érkezni a biztonság, vagy biztonsági szolgálat, meg azok a hajók, amik oda kell, hogy csapjanak. Help will be on the way. Pirates will be able to disrupt this monitoring by shutting down the nearby comarays, but this will be highlighted in your star map. Itt lesznek ilyen különböző komeréjek, amiket le lehet kapcsolni, most csak úgy tűnik, hogy több is. Igen, ugye ezt most is meg lehet csinálni, csak sokkal több lesz, ahogy látszik. Érdekes. Igen, ezeket a külső zónákban le lehet kapcsolni, ezeket le tudják, és ott rátámadnak a játékosokra. Okay, so first up, let's discuss ownership. All ships and high-value items that you own will automatically be assigned to you. This means if someone steals your ship, you can mark it as stolen, either via an insurance claim or in your hajó, az lopottként lesz megjelölve. This will then trigger a dead man switch on the stolen ship, bekapcsol egy ilyen meaning it will cease to function after a period of time. Mi leállítja, tehát ha ellopják, akkor egy idő után leállítja a rendszereket. Ha elvitte a hajót az ember, akkor elviheti roncs feldolgozhatja, szétszedheti egy fabrication hangárba, de kiskapcsolhatja ezt az időzítőt, és egy új, tehát gyakorlatilag egy új személyazonosságot adhat a hajónak, tehát amivel átütheti az alvásszámát magyarul. Igen, ez a hajó lopásról szólt, ez nagyon régóta kérdéses volt, hogy mi történik, vagy ez hogy fog működni.
as all major locations and POIs will have custom minden security nagy that will helyszínen scan you on le arrival. lesz szkennelve. Okay, Tehát ha so le with that out lesznek the way, szkennelve a let's look hajók. at the unlawful system in Pyro. Na nézzük, hogy működik. Ez például egy törvénytelen rendszer van a And with Pyro-ban. that comes opportunity. Pyro, as an example, has an abundance of high-quality resources and is a hotbed of Jó criminal dolgok lesznek, activity. de literal értékes dolgok, de of nagyon nagy Pyro's lesz a Pyro veszély. With crafting now requiring resources, you're going to want to create bases to mine and extract them. Létre kell mondani bányász állomásokat itt, mert itt lesznek az igazán jó dolgok. Vagy meg kell ezeket venni jó drágán. Defending players will be able to add defenses such as walls, automated turrets, and most importantly, ground shields. A localized version of the planetary shields used in lawful systems that absorb the most igen, itt is lehet majd weaponry. No longer can hajó you just vagy turn up pajzsot and drop létrehozni, them de ez csak egy ilyen kisebb része, ez nem planetary shield, hanem olyasmi, mint a planetary shield, csak ilyen részleges, vagy hát ilyen kisebb, és gyakorlatilag ezeket a bázisokat, ahol kitermeljük a normális érceket, ezeket meg kell védenünk a többi játékostól. Ezeket a pajzsokat ki lehet kapcsolni. A planetary shieldet nem. Tehát itt egy felszíni támadást kell indítani, és utána lehet majd hajókkal támadni valószínűleg. If you want to extract all the resources though, you'll need to infiltrate the base using explosive charges and hacking while fighting off the defenders. Now, both piracy and base raiding áru megszerzéséhez, tehát meg lehet szerezni a természetes erőforrásokat onnan, de hogyha a kitermelt áru kell, akkor be kell menni, hackelni, robbantani, és úgy megszerezni. So first up, let's go on a history lesson. Végre lesz célja a In the early harcoknak a földön is. 2600s, there was a fledgling corporation called SEAL that had developed a new system-wide planetary shield technology, the same technology that will provide protection for your bases today. To prove this tech, they wanted to use Nyx and Pyro systems as a testbed. With the promise of high-quality resources, SEAL lured independent miners to man the shield network. In exchange for shield protection ez fejlesztették a planetary tech-et, és Pyro-ban meg Nyxben tesztelte ezeket. SEAL couldn't provide total coverage over all the mining settlements, and so they created the SEAL Tokens program, allowing the most industrious factions lehet to kérni purchase shield tőlük coverage for their work. biztosítást. The network consisted of multiple linked bases on the ground that then linked to several stations in orbit around each planet that then connected to the nearest relay in the shield network, which eventually linked back to the shield core, which oversaw system-wide distribution of the shield technology. Factions could then earn SEAL tokens for working on any part of the network. They could then use these tokens to buy shield coverage. But with the competition among factions being so intense, SEAL was only able to offer shielding to the hardest workers. Unfortunately, due to outlaw interference, SEAL eventually pulled out of Pyro and Nyx and pushed for a more automated solution in more civilized systems. So fast forward to present day. Nem tudom. Without SEAL's backing, they had to pull out and leave it as it is. And welcome to Station Warfare. Station Warfare, na nézzük. Igen. Tehát, hogyha jól értem, akkor lesz egy ilyen hálózat, ahova tehát a Shield megvédő téged egy ilyen központi rendszer által, ami Pyro-ban lett kiépítve, ha fizetsz nekik, vagy hát, hogy tokeneket azért volt kérve egy token per hol, ilyen számú token kell óránként. Igen. És ezt a Shield Core-ból kezelik ezeket a shieldeket, onnan a Shield Relay-be, és az viszi le a bolygóra. And as in the good old SEAL days, the system still works via the SEAL token program. To earn tokens, you'll have to assault a location and then deposit resources to power the network. This begins with ground bases and ends at the shield core. Each structure occupied will then accrue SEAL tokens over time, with larger structures earning more
And at the end of each week, you must then use these tokens to purchase shield protection. With shield coverage being limited, though, the system automatically selects the orgs with the highest bid from across all shards. Meaning for that week only, a certain number of orgs will gain access to shield protection. Tehát, hát jó, ezek nagy orgok fogják megkapni ezeket a... Tehát ezeket tartani kell, ezeket az állomásokat, és akkor kapsz tokeneket, ha minden igaz. Igen. És a legnagyobb orgok kapnak. Hát ez igen, ez azért több ezres orgokra lesz valószínűleg. So once you've won your bid, what then? Well, to talk more about that, I'd like to welcome Ian Leyland, Star Citizen's Creative Director, to the stage. Úgy látom, ez a lever is bajban van ezzel a részével. Ez egy olyan bonyolult ez, lesz. Igazából igen, annyira jó megvalósítani most itt igen. Hello, CitizenCon! Hello. Ez kicsit talán olyan, mint az EVE Online-ban is, ami van. Thank you, Rich. Thank you, Dave. So, to continue the conversation of large-scale endgame org activities, let's go back to Pyro 3, where the ground bases were being built earlier today. This morning we saw the small habitat being built by Luke, and then we saw Deck start to expand the base into a commercial enterprise. Kis bázis, majd egy nagyobb bázis látunk. But eventually we saw a massive example rendszer szinten milyen tevékenységek vannak. But with everything Rich was talking about, with org system-wide activities, we want to give you guys the ultimate end goal. But also the thing we need to protect. And to do that, let's look up into the sky and see what it is. Jön egy videó, talán ebből kiderülnek dolgok. Igen. Ő szuszog, vagy mi szuszogunk? Jó. Na, valami megjelent. Egy Kraken? Ironclad? Nem tudom. Pioneer? Quantum Boost, fel Quantum Boost-tól. Jó az effekt, még nincs benne. Vagy nem tudom, de nincs benne még az új... Igen, ez ugye nem a Quantum ugrás, hanem a Quantum Boost, amivel gyorsan lehet megtenni nagy távolságokat majd valamikor. Megérkezünk egy... A jó ég tudja mihez. Hát ez a Shield Relay állomás? Ja, de ez a Shield Relay, igen. Amit itt mutattak. Vagy nem, bocsánat, szerintem az Shield Station, mert ez volt a bolygók körül. Shield Station? Nem, a Relay volt. Ja nem, igen, a Station volt a bolygók körül, a Relay között a bolygóra, és a Shield Core, az meg a fő. Igen. Ott lakik a Darth Vader. Így van. De jó, hogy Pyro-ban ilyen hiper-szuper vannak állomások. Pyro az már nem az, ami volt. Pyro az egy high-tech rendszer. Így van. Főleg a teleépítik majd szép nagy városokra. Igen. Jaj, nem leszek negatív, bocsánat. Szép ez az állomás amúgy. Nem olyan, abszolút jól néz ki egyébként. Igen, én azt mondanám, hogy Stantonban ez így. Igen, de akkor Stantonban is le kell egy ilyet tenniük, hogyha Planetary és Shield van. Lehet. Na jó, majd kiderül. Jó, hát végül is adom az elképzelést, nem olyan rossz. Igen. De én azt hittem, hogy itt harc is lesz. Én csak a Token Farmtól félek, de akkor áttételesen lesz itt Token Farm, ahogy értettem. Már nem közvetlenül a token farmolót, hanem ha birtokod ezeket, akkor fogod kapni a tokent, de olyan látjuk. Igen, a Player Space Station. Ez Player Space Station. Ezt föl lehet építeni. Ez a végcélünk. Jó, ez egy más, akkor visszavonom, bocsánat. Ez így klassz. Player. Bár elfoglalható lesz. Innen ilyen aktivitásokat lehet végezni a rendszeren keresztül.
Well, it all starts with the supply bay. Nagyon-nagyon-nagyon sok anyag kell hozzá, és nagyon sok idő. Bocsánat, start building, akkor ezt a játékosok építhetik. Igen. Jó. És a Pioneer-re. Ezt építi a Pioneer, úristen. Once it's created, the supply bay then handles the creation of the station itself. Now, we're in grey box development phase, so the artwork's not final, but let's go on a journey and start building our space base. El is kezdjük megépíteni a bázisunkat. Úristen! Még csak grey box fázis, tehát ne örüljetek annyira. Itt vajon van oxigén? Hát, kint az űrben nem hiszem. Ott valaki gépel nagyon. Igen, operátor bácsi nagyon gépel. Igen. Pixel Bandit, azt szerintem ezeknek a bázisoknak lesz olyan védelme, hogy ne tudjon senki bemotorozni ott 5 perc alatt. Operátor Károly. Hát, hogyha jól megoldod, akkor lesz fala, meg urat, ami pofán lő. Meg őszintén szóval ez szerintem minket nem nagyon fog érinteni. Igen. Ez a nagyon nagy orgoknak a játszótere lesz igazából. De majd kiderül. Hát a szövetségi rendszerekben lehet. Hát ott lehet, igen, pontosan. Meglátjuk majd, ez még nagyon jövő zenéje, még ők se tudják szerintem, hogy pontosan hogy mi lesz. Na, itt vannak a kis... Gondolom a drónok jönnek be a cuccokért, és szedik össze az alapanyagot, amit ide rácuppantanak. Elég hülyén pakolnak, nem tetszik. Meg a sok semmire kellőt fönn sétálgat. Hát így van. Lekkerek. Ilyen nálunk nem lesz. A bár is lesz. Dolgozni fog. Igen. Elszek a hajcsán, majd ezért csattogtatok ilyen, nem tudom, energiaostorra. Érdekes ez a cucc, ami építi a bázis, vagy és de várjál, most ez mi? Körön körülötte. Hát ez építi, tehát ott, ahogy előbb abban egy kis kör alakú szarban ültünk, ott látszott, hogy ott van a bázis hologramja. Most én nem tudom. Nagyon. Ja igen, ott... Jó, majd lesz valami. Ja, hát rengeteg dolgot kell ezt csinálni, de ez nem egy Pioneer volt. Nem. De jó, oké. Supply Bay. Awesome. Ez a drónja. So as you saw, the cargo grid of the supply bay consumes resources, and the required resources will be substantial, and will need to be topped up over time. Igen, nem jó. Tehát ezt mi is mondtuk, tehát hogy valószínűleg elleni fog kisebb orgoknak összeszövetség. Gyakorlatilag elkezdjük építeni a bázist, akkor ontani kell belőle a nyersanyagot. A drónok megépítik. Na, tehát mindenki, a legkezdőbb játékos is hozzájárulhat ehhez. And unlike ground bases, many drones are used at once to create the base. Once the station is built, the supply bay then integrates into the station itself. So here we are. We've built our core station module. És ez még csak a belső, ez csak a központi eleme a bázisnak. The station comes readily built with some core functionality. De már ennek is lesznek funkciói. Right on the top is the bridge, which is the command deck. This is where all further construction is going to be managed. Innen lehet majd a további építkezéseket is irányítani. The status of the entire station. We have access to power and water management. Power and cooling is something you'll need to consider carefully. Létfenntartást, minden. It also is an area to set permissions for who can enter particular areas. Be lehet állítani majd a premis vagy a hozzáférési szinteket. Or open to the public. And there'll be a radar station meg lehet nyitni az állomás akár a közösség előtt is, tehát nyilvános bárki előtt. And the terminals to access logs of who has visited the station and see what they did. Lesz vendégkönyv is, ami listázza, hogy ki látogatta meg az állomást. Na, nézzünk be a hídra, a Polaris mellett repülő freelancerrel.
Viccek nem tudom, szerintem azért erre kellenek majd NPC-k, de fene tudja. Ebből egyébként igen jól mondott, amit tegnap mutat a Core Systemet, ugye abban volt szövetségi rendszerről is szó, és hát igen. Az biztos, hogy még igazából lehet, hogy ehhez még egy nagyobb org se lesz elég, hanem olyan szövetségek lesznek hát majd. Szerintem az ilyen Test Squadron-szerű orgok lesznek, hát. Tényleg az ilyen több 10 000 taggal. Hát lehet. De azt meg ki az, aki összefogja? Azt nehéz összefogni, igen. Mondjuk egy szövetséget csak könnyű. Hát igen. Én csak azt nem tudom, hogy az egész ez hogy illik majd bele a Persistence Universe-be. Minden tele lesz bázissal. Nem, egyébként tényleg legyen nagyon nehéz megépíteni, tehát hogy nem is baj, hogyha nem lehet mindenkinek űrállomása. Például ott Messzer György volt fönt, akinek ez az űrállomása. Nagyon büszke rá. Azt mondja a Predator, hogy pontosított, hogy a supply bait, tehát azt a szart, ami ott épült, azt kell a Pioneer-ral majd megépíteni. És akkor az építi meg a zűrállomást. The back of the bridge leads to a centralized transit network. Na, lesz egy centrál, vagy egy központosított ilyen szállító, vagy hát ilyen utazórendszer, metró, kettes metró. Each level in the station will have a centralized lobby area. And this is your station. Mindegyik szintnek lesz egy ilyen központi eleme, vagy központi lobbija. Plenty of space to theme it however you want. És igen, ezt az org dönti el, hogy rendeli be, hogy milyen szintek lesznek. This space station will have a one-to-one interior layout matching the exterior. No magic elevators. Nem lesznek mágikus elevátorok egy az egyben, tehát olyan lesz a belső tere, akkora lesz a belső tere, amekkora a külsőbe belefér. So you can circumnavigate around the entire perimeter, and it's wonderful. Okay, let's jump back in. Nézzük ezt az egyik szintet. Az 1-es, 2-es, 3-as szint. Ja, igen, Enok, közben én nem értettem, akartam kérdezni, hogy mi csak éppen milyen boxokra gondolsz, az a Discordon ezt ecseteljük. Igen. Jó lesz ez. Ó. Lesz értelme a golfkocsiknak? Ez az Observation Desk volt, ami ugye nem csodál, vagy nem meglepő, mert lehetett látni róla mindenfelé. Nem nézett ki rosszul. Nem. Alul meg az Engineering Deck. Itt az, ide kell belülni a Luke Skywalkernek a lézerrel. This will serve as the beating heart of your station. Then we have the hangar deck. And as the name implies, this is where you'll gain access to your hangar network. The base station teszik el akkor a hajót mágikusan. Already built, along with 2 docking collars. Oda szép hangár, vagy nagy hangárja lesz. Lesz egy nagy hangárja és 2 docking kollárja alapból. Befér egy 600 is van. 2 médium hangárral. Meaning you can quickly drive from one hangar to the other. No quickly drive, tehát hogy lehet rohangálni a kocsikkal az egyiktől a másikig. És ezt is megmutatják most belülről, hát. Igen, ez jól áll. És az már ott a Star Lancer. Ez olyan, mint ez indián fázisban van, már a szürke doboz fázisban van. Ez a Star Lancer is majdnem készen van? Hát mit szak, ez a területi háború gyakorlatilag, amit mutattak eddig. Az vagy az ilyen shield állomásokat támadott, vagy a bázisokat. De eddig szerintem úgy néz ki itt Pyróban, hogy először le kell kapni ezt a
shield állomást, hogy Hát ha nagy klán vagy és végig igen, egyáltalán. hogy a földön lévő bázisról lejöjjön a shield, és utána megtámadod a földön lévő bázist. Igen, de hogyha jól értem, akkor lehet saját kis shield generátorod, hát ott is lehet, igen. csak oda be lehet menni gyalog, és ki lehet kapcsolni. Ez volt a kérdés, hogy a területi harc, hát ugye az egyik az, hogy ezeket a shield bázisokat urald, a másik meg, hogy a bázisokat, hogyha neked valakinek kell a bázison lévő hely, akkor azt elveszed. Nem lehet szebben mondani. Nem. Hát kelleni fog az emberanyag, az biztos. Igen, ott lesz csihi-puhi. Igen. Bírja a technika is. Biorobotok, ahogy a Csernobylban mondták. So your station hangar will offer some enhanced logistics. For example, there'll be spaces for several freight elevators. And there'll be empty modules for open ship parking for vehicles and ground vehicles. Moduláris lesz ez is, amit ígértek. Belépési pontok, hajóhangár, vagy ilyen járműhangárok, teherliftek és hozzáférés a magasabb szintekhez. Ja, hogy az az observation deck, az irányítóterem. Onnan lehet a hajólifteket és a teherlifteket irányítani majd. And ready to be loaded up. Hát itt az űrállomást irányítani az egy komoly feladat lesz. Is what comes with your station. Let's talk about what you can do to expand it. Most lehet bővíteni is? Igen, mert ez csak a központi modulja. The station comes with a predetermined interior network of corridors and roads. And in this network, you'll find an array of bulkhead connectors. Bulkhead connectors will come in tiers 1 to 3, which drives the size of room you're able to build. In the interior build mode, this is where you start to expand the interior of your station. The rooms will require resource and time to construct. And once built, you can rename each room, which will be reflected in the station's minimap. El lehet nevezni, és ez az elnevezés szerepelni is fog a minimapen. Milyen nevek lesznek bizonyos helyeken. And you can fill with items to your heart's content. You can also build specialist lehet közösségi tér, kórház, lakótér, generátorterem. Or infirmaries, or generator rooms. And of course, there are shops. Similar to the small shops we've built around the ground base, this is on lehetnek ilyen kereskedelmi űrállomásokat létrehozni. But wow! That's just the interior. Let's talk about the exterior. On the exterior, we have minor hard points. These are attachment points. Located on the upper and lesznek ilyen kis csatlakozási pontok kívül is. Bányászmódot föl lehet tenni. You can customize your station with a variety of modules, which tailor it to specific functionality. Itt már mit bányászunk? Some modules cater towards resource az orbitális ágyuk. Orbitál ágyuk. While others are geared towards defense, like shields or turrets. This goes back to bridge operations of power management. A situation may arise where power priority is needed. Then we have major hard points. The core station module komolyabb, vagy ilyen nagyméretű csatlakozási pontok. Major hard points are used to connect substantial wing additions to your station. Ki lehet egészíteni ilyen szárnyakkal. Nem kicsivel. Egy kargódeck, vagy rakodó területtel például. Ez tetszik az embereknek, úgy látom. Awesome, thank you. Awesome. The first example is the cargo wing. The cargo wing will dramatically increase your inventory capacity. Megnöveli az inventory tárhelyet, hát meg leszállóhelyeket is ad, ahogy látom. Hát és nem kicsi. Then we have the refinery wing. Van refinery, lehet finomító fedélzetet is létrehozni, hogy hozzácsatolni. So you'll be able to refine resources on a vast scale.
As it's in space, it's much more convenient than traveling to a ground base. Jobban megéri majd itt finomítani, mint egy földi területen. From your cargo wing, and then refine it directly in the refinery wing. Igen, itt meg lehet oldani, hogy a fargó, tehát hogy ez a kettő egyben van. De lesz egy hangármodul is, ahol több hajó fér el majd. Például egy, hát nézzétek meg, ott egy Javelin van a másik oldalon. Nem olyan nagy az a Javelin. Nem, aha. You'll want. There'll be a variety of hangar sizes as well as docking collars to help organize your fleet's deployment. All major hardpoint wings are connected via struts, and like the rest of the station, the struts are also járatokkal. Tehát az belül lehet megközelíteni őket, mindegyiket. So let's recap on the exterior expansion wings. Minor hardpoints give us options on how to collect resources or provide automated defenses for your base. Külsők. Hát de valami resourcokat is össze tud gyűjteni a külső. És a védelmet is biztosíthatja. A komoly, tehát a nagy hardpointok azok pedig a specializációt teszik lehetővé, hogy milyen állomást akarsz létrehozni. Érdemes nézni ilyenkor mindig a hajókat, mert itt egy csomószor van olyan hajó, ami teljesen új. Hát a spoilereznek is sokszor, meg hát azért a méretarányok, igen. De ott az egy Starlancer szerintem. Igen. Igen, ott egy hull... Az egy C, vagy egy nagyobb? Hull C, mert kettő szárnya van. Igen, csak olyan fura volt az egyik szögben. Szárnya, mindegy rakodó piszbaszi. Ja, keresztje. Kereszt. Na, ez melyik? Ez a kargó? Aha, ja igen, ott is van, hol rá van írva, hogy kargó. Ott egy Zeus. Szállt egy Zeus, aha. Hány ilyen hardpoint van? 3? 3, aha. Az a major, hát a nagyobb hardpoint, igen. Igen, az. Igen. Egy Hammerhead. Igen, ez a hangármodul lesz, gondolom. Hát pazarlás a Hammerheadre az a hangár. Igen, Gobben baromi jól néz ki a bolygó is közben ott a háttérben. Ja, hát igen. Ezek a felhők nagyon klasszak. Hát ez nagyon masszív, azt kell mondjam. Valószínű ilyenekre el fogunk jutni, de nem a sajátunkra. De csinálunk majd sajátot. Jó. Egy eldugott aszteroid a mezőben, ami senkit se érdekel. Similar to ground bases, ezeket is lehet színezni. Tints for your station, and you'll be able to apply decals for your org logos. És lehet rá ilyen feliratokat is lehet nevezni. Aha. Holmes állomás. Homeless-t olvastam elsőre. Outside of minor and major hardpoints, your station will come with 2 unique base expansion points. Lesz 2 egyedi, azok. And one on the underside. Egyedi kiegészíthető lehetőség. Now, all the other modules built so far have very specific functionality, but I'll admit this is for the org members out there who want the ultimate in personal space. Ez mi ez? Lakosztály? Saját lakosztály, vagy mi? Personal space, azt mondtam. Messzer György megy fölfelé. Nem tudom, a Halo-nak az egyik filmét láttátok, de ott pont egy ilyen liftet lőttek ki fölfelé menet. Nem láttam. Most az állomás modellt nézem, és úgy... Hát eléggé. Igen, tehát ez egy ilyen lakrész. Már mondjuk eléggé belátni, tehát mindenki itt fog a kis cutterével nézelődni történikben. Hát nincsen még berendezve se. Igen, egy függöny, jó sok függöny kell. Igen.
Ez nem ártana. Abban már most is van org. Ugye itt a klánokat orgnak nevezik, mint organization, és van már most is. Több is. De van egy nagyon nagy magyar org, vagy klán, igen, org. All right. So I'm going to be flying around the verse, and I want personal invitations to see what we've done in those. Akkor egy helyen laksz majd cseddel, Hók? Hát... Nem, még kikapcsoljuk a liftet, aztán ő ott marad. Beredek az. Now let's talk about the underside. This is Na going nézzük to be alul, mit lehet oda tenni. Which also comes with an additional 3 major hard points. A flight deck, aminek 3 major csatlakozási pontja lesz. Itt lesznek a vadászok, a gyors reagálású erők. It's the perfect home for your station's defensive air wing. Azt írja, hogy főleg vadászokat érdemes, de a legtöbb hajó be fog férni ide. A retaliator. Making rearming quicker and easier during operations. Lesz saját teherliftje, úgyhogy a újratöltés az gyors lesz és hatékony. Olyan szerintem, mint a Battlestar Galacticában a 2 oldalsó hangár. Na nézzük az alsó hangár részt. Hók ott van fönt, ő nem látja, hogy mi történik, mert az állomás másik felé van. Akarja, igen. Egyébként meg azt mondták, hogy Crow's Nest, nem Hawk's Nest, úgyhogy nem a tiéd. Neblo, hát nem akarok most itt reklámozni. Ha az RSI szájton rákeresel a nyelvek szerint az orgoknál a magyar nyelvű orgokra, akkor ott látszik a létszám, és szerintem az alapján úgy meg lesz. De szerintem a létszámban a legnagyobb az mindig az, amit a Pro Hardware-en csináltunk. Nem, a Spaceling az nagyobb már, mint a... Ja, Hyperlumargicium. Se, de elszpoilerezte. Most nézd, ez van. Jó, nem de nézzük a ezek tények. Hallod, milyen menő flight deck. Azért jó sok kis vadász elfér ott. There's a few little Easter eggs in that video. But why do you need a flight deck for your rapid defenses force? Well, if you've built your super awesome station in a super lawless system, now you're the potential targets for others. Everyone will have their eyes on your resources and wonder what gear you've got in your inventories. And let's say we didn't win the station warfare bid that Rich mentioned. Let's take a look at the inevitable. Na, station warfare, nézzük milyen harcok lehetnek itt. Júj, nagyon gonosz emberek jöttek ide. Húha. Messzer György nem számított egy ilyen szintű támadásra. Szép kis boarding crew. Igen. Ó, szegény. Milyen gonoszak. A Golden Pico a legjobb loot.
Okay, so not only is your station a staging area for offensive campaigns, it's also a defensive fortress. The exterior of the station itself nem csak támadásokat lehet indítani innen, hanem egy ilyen védelmi, tehát egy erőd is. So the goal of the attackers instead will be to punch a hole through the defenses and get inside. Igen, ezért a támadóknak érdemes lesz nem szétlőni, felrobbantani, hanem részt jutni a pajzson is és elfoglalni. Nem majd a hackelés, mert hogy be kell majd valahogy jutni. Yes. Once inside and you've cleared out a hangar, you may also want to consider airlifting in a tank or two to clear some corridors. Raiders will have to hack freight elevators or bulkheads in order to gain access. And of course, bring enough ships with them to start hauling out the loot. Gaining control of the bridge will allow access to storage, which would otherwise be unhackable. So, as a defender, there are a variety of automated defenses you're able to install internally within the station, such as blast doors, which seal shut, systems to be breached, támadnak, ezek akár lehetnek ilyen passzív, tehát blast doorok, vagy ilyenek, tehát ilyen ajtók, vagy lehetnek lövegek is. Help slow down the attack and give time for your reinforcements to show up. De akár jármű elleni lövegek is lehetnek, nem csak személy elleniek. This is one of the end game goals for dedicated orgs. And will be your base of operations for system-wide activities. The station can be customized felügyelni lehet az egész rendszeren belüli aktivitását az orgnak. Meaning you can tailor it to your own requirements. And it's your very own home amongst the stars. But wait. Szóval ezen kívül pedig otthonként is szolgál, de még van valami. There's one more unique module we can build. De van még egy egyedi modul, amit építhető. A Drive-ot. Ha építeni lehet hát a kapitálsipeket itt lehet majd építeni. Pixel Bandita, ja, de közben leírta, szerintem Shed is. Igen, amit most itt mutatnak, az leginkább a nagy orgoknak szól, szóval. Ja, nem én értem le, de igen. Lehet, hogy Beniago, igen, a single player az így neki más lesz, szerintem a cél. Karokban lesznek. Karokban lesznek járatok, amikkel a docking collarhoz látszik ott egy ilyen kis narancsárga kis cuccal a panel alatt, vagy az ilyen. Ahonnan el lehet majd érni a hajót, az épülőhajót. És megnézhetjük, hogy mekkora hajót építhetnek itt. Erre kíváncsi vagyok, hogy egy Javelin. Valószínűleg a kapitányt. Idris vagy Javelin? Az biztos. Javelin, Idris. Polaris. De ez már tényleg nagyon az endgame-nek az endgame. Viszont igen, tehát akkor a hajóboltok azok lehet, hogy nagyjából megszűnnek, tehát így lehet majd hajókat vásárolni ténylegesen játékosoktól. Bengál. Ez egy bengál. Ó. Hát akkor alálőttünk. Jó, azt azért kezeljük fenntartásokkal erősen szerintem. Löveges bengál. Építünk majd nekem löveges bengált. Löveges bengália. Löveges, igen. Ez lesz a neve. Jó napot, löveges bengália vagyok, a gyógyszerértékben. Pixel Bandita szerencsére nem nekünk kellett programozni, mert akkor nagyon sokáig tartanak. Hát ez, igen. És négy karja van, jól? Ja igen, mert az alsó fedélzethez is csatlakozhatnak karok. Tehát fölül 2 hardpoint van. Ó, és nem mondod, hogy űrállomásokat csatol hozzá. Hát tehát a karokkal további űrállomásokat? Ne.
Hiszem beadom a jelentkezésemet a tesztkadronhoz. So, now we're talking. Multiple stations linking and dry docks to craft your very own capital ships. The ultimate end goal for any org. Okay, so let's take a step back. At the beginning of this presentation, I mentioned we had 3 types of players and 1 universe. And hopefully you can see we have purposeful gameplay catering to each type of player. És mind 3-nak But that akarnak wasn't the only goal. nyújtani It was to build a játéklehetőséget. game that connected all 3 together cohesively. De az a cél, hogy a játék az mind 3-at összekapcsolja. The community, the lifeblood a of Star játékos és a Citizen. közösség. Whether you're a PvE player delving for unique crafting blueprints, a PvE non-combat player játékosok mining for high quality resources, megszerzik or building a base with your az friends, olyan dolgokat, amik or a PvP player tehát a recepteket vagy tervrajzokat, a nem harci játékosok összeszedik az alapanyagokat, a PvP játékosok meg felhasználják azokat. You need the blueprints to craft, you need the resources to make them, and you need the equipment and protection to be safe. This is what Értelmetlen Star harcokban Citizen elpusztítják, amit a másik It's a kettő csapat épít. universe that caters to all players. Now I could probably go on for another 10 hours deep diving into each system. Hát most arról próbálják meggyőzni őt, hogy még további 10 órákig, 10 órákat kölcsön azzal, hogy mélyen belemegy a különböző rendszerekbe. Today was to reaffirm what type of game we are making. And I hope you continue to come with us on this journey as we march towards Star Citizen 1.0. Thank you, CitizenCon, and can we welcome Chris Roberts? No? Na, ezzel a prezentáció visszaér, és nem jön Chris Roberts, de jön. Nem jön. Jared jön. Okay. So Chris is not ready yet. So Jared se jön. we're gonna add a little bit. I'm here. Oh, well, LTI is warranty and insurance. That's what you're gonna get. You have on my thing on. Yeah. Welcome, Chris Roberts. És itt mondod, hogy az LTI az mindenre kiterjedő biztosítás, vagy? Na, mindegy, ezt majd megfejtik az okosak. Hát akkor régen átbasztak minket, amikor azt mondták, hogy az LTI-t értékelik a játékosok. And girls loved what you saw there. It's having a definitive line in the sand is incredibly empowering for the whole team, and I think for all of you guys in the community. As I said, introducing the presentation, we will never stop growing Star Citizen, even past 1.0. And part of what makes Star Citizen so special is the symbiotic relationship between you guys, the community, and us, the developers. Arra is elmondja, hogy igen, tehát hogy az 1.0 nem a vége. Reddit and Discord to see countless great ideas and suggestions that come from people playing a live alpha and seeing areas. Arra is várják a visszajelzéseket a játékosoktól, meg az ötleteket, hogy mit lehet megvalósítani. Discordon és Spectrumon. In some ways, while you could say Star Citizen is a Chris Roberts game, I would say it's all our game. The developers, the community, building the game, we're all building És azt mondja, hogy ez nem csak egy Chris Roberts játék, ez mindannyiunk játéka. Tapsi. Ilyen amerikai nyálas dolgok. Jó, kell ez egy kicsit a végére, tudod. Persze. Megint jól megtúlták a hype-ot itt az expo előtt egy hónappal. We're doing something together, and I don't think in almost any other game you have the opportunity to be involved at that level and have your voices heard and impact what we do. Because, you know, occasionally we'll do things and you guys are like, no, that sucks. And we're like, yeah, you're right, we'll change it. And also, like I said, we definitely read and look and hear all the stuff that you write. Some of it may not be so nice, but a lot of it is really great, and we take it aboard. Olvasgatják a visszajelzéseket, látják, hogy vannak nem jók, de azért a többséget úgy gondolják, hogy ez jó, kedves visszajelzés és pozitív. What defining 1.0 does, though, for us is give us a finish line in terms of feature and content we are committed to delivering for when your life in the verse becomes truly persistent, your gameplay
to progress your reputation. The money you earn, the material possessions you collect and earn will persist even as we deliver more content and features. I think that's incredibly important for really finally being able to fully commit and not just go, okay, well, I'll play for a while until the next patch comes out. And it's also a market for the game to be more stable, well optimized, and incredibly friendly for new players, as well as experienced ones, which I think all you guys are. But that'll only be the start of our journey together, because the vision of Star Citizen is a game that has no sunset, one that will continually grow with new content and features. We'll always make sure we're on the cutting edge of new technology. We'll never be outdated. I know I occasionally see, oh, in so many years, you guys will be out of date. But as you can see by our constant presentations, we're always looking to make whatever we can do, whether it's the visuals, the audio, various ways to make the gameplay better. That's something we will always be working on. So we'll always keep the game at the bleeding edge of graphics, sound, physics, and yes, we'll support VR, and we actually have some of that in the background we're doing. Now we get stuff. Na, beszéltek a VR támogatásról is, dolgoznak már rajta a háttérben, igen, ez jó. So I hope you've enjoyed this year's CitizenCon. We demoed a small prologue that opens Squadron 42. We are working on it. Live, with a few crashes to prove it. As I said, there's a really great full playthrough, no crashes, that Rich did immediately afterward that's up on YouTube. And we've given a date to finally deliver the spiritual successor to Wing Commander that the team and I feel comfortable in hitting. We've defined what Star Citizen 1.0 will be and shown features such as base building and monster hunting that we'll be delivering the next 12 to 18 months. 4.0 and server meshing and Pyro is coming at the end of this year. We're already in Evocati on 4.0. I think some people have been streaming some stuff. And in coming weeks, we'll continually stabilize and improve the experience as it moves into PTU and then goes to live. Szóval még egyszer nem tudom, 4.0 az év végére várható. De azt mondta, az 1.0 12-24 hónap? Hát a base buildinget biztos mondta, az 1.0-át nem értettem bele. Early next year. And there are over 1,000 people committed, 1,000 people at CAG committed to bringing you all this and more. We love what we do and we're inspired by your passion and support. We know that we are truly lucky to have such a strong community that shares the passion and dreams we do. You allow us a privilege almost no other developer has, the ability to dream and reach for the stars. And I truly mean that, because as a developer, it's very unusual to be able to build a game of the ambition that Star Citizen is and Squadron 42 is, and that's all down to you guys and girls. So thank you very, very much. Hát itt azt azért nem mondtuk, mert itt ezek a szokásos amerikaiak. Nagyon köszönjük, nagyon jó volt a támogatás. Igen, nagyon sokat dolgozott rajta, több száz ember meg ilyenek, tehát ez igazából több pénzt. Igen. Add a pénzt. Over this past year, an incredibly passionate group of people have worked behind the scenes to bring this weekend's event to life. And I want to take a moment to thank Leah and Ed, Tyler, Jared, Kat, and so many others have poured their hearts into making this weekend special for all of you. And a huge thanks goes out to our presenters and teams supporting them, whether they're here with us today or watching from one of our other studios around the world. In the words of Admiral Bishop, I'm proud to stand with our teams and everyone that put this show together. And all of the CAG staff working on the show floor, your hard work ensures everything runs smooth and keeps the energy alive throughout the event. And finally, a heartfelt thanks to the community members who volunteered their time to run this year's show. None of this would be possible without their dedication and support. Ha jól értettem, azt mondta, hogy Admirál Bishopként ő is nagyon örül, hogy itt lehet mindenkivel. And you know, many of us in the team are going to, myself included, are going to head down the road to the Factory International for the Enter the Atmosphere event that Amos is doing. So I hope a fair number of you will manage to make it over there. There'll be a whole night of racing and esports, a bonus developer panel with Yogi Klatt and Richard Towler, which I think are as always, they're good panels. And with that, Citizen 2954 comes to a close. I hope you enjoyed what you saw, made new friends, reunited with old ones, and marveled at the creativity on display at the community booth, which was pretty awesome to see. And you know, CitizenCon always underlines what makes Star Citizen special. So that's you. You guys here coming together, supporting, watching, giving us, the team, the energy to make this Zoli és a többiek teszik azzá a Star Citizen-t, ami. Igen.
Köszönjük szépen, viszonthallás. Hagyjatok pénzt. Meg Antika, hogyha te is nézel. Jó, hát... Na, hát ez elég volt. frankó volt. Igen. Köszönjük szépen, srácok, hogy itt voltatok. Szerintem bőven volt mit nézni, látni, feldolgozni. Most hagyunk titeket, hogy igen, gondolkodjatok, feldolgozatok, sírjatok, nevessetek. Remélem mindenkinek tetszett, meg a stream is jó volt. És aki nincs Discordon, várjuk, hogy Discordon kifejtse a véleményét a dolgokról. Igen, Discord linket azt bemásolom nektek még egyszer. De a leírásban is benne van. Benne van, szerintem sok helyen pontosan. Hát találkozunk majd jövőre ugyanitt, meg addig is remélhetőleg megpróbálunk talán kicsit sűrűbben streamelni. Igen. Ha lesz esemény, akkor azt is, meg remélhetőleg a játékot is. A 4.0-át mindenképpen szeretnénk. Az első, hát valószínűleg PTU-s jumpot is Stantonból Pyróba. De meglátjuk, hogy ez hogy alakul. Az a lényeg, hogy jó időszaknak nézünk elébe, valószínű, hogy a fejlesztés annyira nem fog felgyorsulni, de jó dolgok jönnek, úgyhogy várjuk őket nagyon. Ki kell várni mindent. Jó, hát köszönjük szépen, hogy itt voltatok, úgyhogy köszi. Mindenkinek kellemes vasárnapot még erre a hátralévő pár órára. Jók legyetek, sziasztok! Sziasztok! Hello, hello!